Na, hello, hello! Üdvözlök mindenkit! Itt is vagyok a sarokban. Ott meg már látjuk a főhősünket, Viktor Schulzkit. Mögötte, hát amíg mindig legutolsó szalutorunkkal. Gondolom, hogy egyébként a mai streamben sem fogunk odáig eljutni, hogy szerezzek egy... Hanyadik is? 5. fog majd jönni. De hát ki tudja. Most egyenlőre ugye, mint hogy a címben is próbáltam utalni rá, ott hagytuk legutóbb abba, hogy egy gólemet küldtek ránk, ami ugye abban különbözött egy szalutortól, hogy fizikai formája volt. Hát jó össze is törte azt a kikötőt, vagy a dokkokat, ahol próbáltuk volna megszöktetni a Svetlánát, aki hát úgy tűnik, hogy meg is halt. Valahol a folyó mélyén van most már. Úgyhogy innen folytatjuk. Gyakorlatilag épp, hogy kiszöktünk a kikötőből, jól összeverve a varsói rendőrséget, katonaságot, nem tudom, hogy minek lehetne őket nagyon hívni. Leginkább a katonáknak tűnnek, de hát ki tudja. Mert ugyanis nem biztos, hogy amúgy minket keresett a gólem, mert állítólag vérre ment, tehát hogy így úgy vérre, hogy vérvonal. Tehát úgy lehetséges, hogy a testvérünk, a linkje is veszélyben van. Úgyhogy most visszajöttünk ide a Schulzki rezidenciára. Ezt nem néztem még így meg. Vagy miért ajánlja fel a játék. Na szóval visszajöttünk ide, és hát megnézzük, hogy van-e baj. Ah, tényleg nem néztem még meg, megkaptam egy pontot. Érte? Lássuk csak. Próbáljunk egyenlően költekezni továbbra is. Vagy Mindra, vagy Wordre kellene rakni pontot. Na nézzük, melyikből van jobb. Damage Catalyst. Increase damage additional. Aha. Növeli a sebzést, hogyha az ellenfelünk szenved. Vagy Nervous Doubling. Doubles the inflicted damage or overhead focus if your focus is less than 6. Oh, ez meg akkor üt be, hogyha kevesebb a fókuszunk, mint 6. Ez érdekes egyébként, mert ez tud segíteni, ha esetleg bajba lennék. Ezt kiveszem. Kérdés, hogy be tudom-e rakni valahova. Valamelyik képességet erősítésnek. Kár, hogy csak a saját támadásainkat tudjuk így boostolni, a szarutorokét nem. Mert ugyanis jóval több ilyen upgrade van, mint amennyi képességünk. Még úgy is, hogy nem oldottam ugye föl a legerősebbeket. Mit csinál még egyszer? Nervous doubling. Doubles the inflicted damage. Akkor olyasmire kellene tenni, ami egyébként is többet sebez. Mert több sebzésnek a duplája is még több sebzés. Úgyhogy vagy a planned attackra kellene, hát az a strongot nem tudom használni, csak akkor az ellenfélnek nincsen fókusza. Vagy mondjuk a izére is vonatkozik, a fókuszra is, hogy azt is duplát szed le az ellenféltől. Szóval lehet, hogy ide is jó lenne. Increase damage from Salutor's next attack. Salutor's next action will be 1 round faster. Ezt lehet inkább... Hoppá, melyik volt? Azt hittem át tudom húzni. Ezt áthúzom inkább ide. És akkor ide jön a Nervous Doubling. Jó. Na. Talentolás vége. Remélhetőleg a közel mindenki megérkezett, aki akart. Úgyhogy akkor menjünk be a házba.
you're finally here. We've been waiting for you. Hoppá, itt van Rasputin a házban. I'm afraid I was boring your charming sister with my chatter. Oh, nonsense. I'll leave you two alone. Jéj, a majom király barátom. Hello, Kami. You look tired. Is everything all right? Do you need my help? Szükségem van a segítségére, azt kérdezi. Hát, nem tudom, mit tudsz egy gólemennel segíteni, de... Egyébként hogy került ide? How do you know my address? People in Warsaw know who the Schulskis are. You're quiet this evening. Did something happen? Megvolt. Mármint így múlt időben, hogy már vége is. Hamarabb elengedtek, vagy mi? Na, az tök jó. Hát nekem meg fúzós estén volt, mármint egy játékon belül. This has been Elmondom a neki. especially difficult night for me. Is everything all right with Svetlana? Why do you ask? You two left without saying goodbye. Did something happen? Hát azt történt, hogy meghalt, igen. Svetlana halott, vagy pedig először mondjuk el a gólemet. Hát... nem tudom, igazából mind a kettő elég fontos, és ugyanoda vezet. Ja, tehát akkor tartni a munkanapod. Na, azért mondom. Én is úgy tudtam. Nem, hülye vagyok már, elmúlt 18 óra. Jó, mert 18 órakor kezdek streamelni. Jó reggelt, maszeg, na. Igen, akkor nem engedtek el hamarabb tényleg, hanem pont akkor kezdek el streamelni, amikor vége a munkaidődnek. Jó, oké, így már leesett. Be kell agyamnak indulnia, úgy tűnik, mert le vagyok lassulva. Hát mondjuk el, hogy akkor Svetlana meghalt. I'm afraid Svetlana is dead. Nem tetszett neki az a I was hír. afraid of this. How did it happen? Valószínűleg látta valamelyik látomásába, ilyen jövendőlő látomásába, hogy meg fog halni. Gondolom én. Hát mondjuk el a gólemet. I saw a golem. A golem? From Jewish legends? Is it a salutor? Yes, and it turned out to be a very real salutor. A material one. I didn't think that was even possible. And what does it have to do with Svetlana? Did the golem kill her? You could say that. The golem sank her boat by collapsing the roof over the pier. Svetlana intended to live off of selling other people's secrets. Secrets can be deadly. Do you want to know what she shared with me? Ó, szóval ő neki is mondott titkokat. A Svetlana. Amúgy érdekelne, viszont... Kére valamit cserébe, az a kérdés. Hát nem tudom. Attól félek, ha ezt válaszolom, hogy csak akkor akarom tudni, ha nem akarsz vele zsarolni, azon megsértődik a Rasputin. Igazából elég önzetlen volt eddig is, segített meg minden. Legyen az első válasz. I'm intrigued. The question is, can you bear the burden that she also carried? Kész vagyok-e cipelni a súlyt, amit ő is cipelt? Akkor ez valami nagy titok lesz. Most már egyre inkább akarom tudni. I've really got a lot on my shoulders. My father's secrets, his lover's death, the Ochrana, and now a golem. Hello, Tancsona. I think I can bear this too, if it lets me get rid of the other problems. Can you say which secret of Tetszett neki Svetlana's ez a you mean? válasz.
She had a whole chest full of them. That wasn't in the chest. And now it's only in my memory. Will you tell me what this is about? Not here, no. Get some rest first. At our next meeting, at the Narizhinskis. It's safe there, for now. Ha nem mondja el itt, vagy nem akarja itt elmondani, menjünk el ahhoz a házhoz, ahol ő van, és akkor ott elmondja. Jó, hát nem fogom sürgetni, valószínűleg okkal mondja ezt. Thank you for stopping by. See you again soon, my friend. One more question. Might this golem cause you any trouble? I'm sure I'll find out soon. Csak nem fog még meghalni azzal, hogy elengedjük most. Egyrészt, mert történelmi karakter, tehát tudjuk, hogy nem fog I itt think we meghalni. need to have a word. Másrészt meg, How do you know people like this, Rasputin? hogyan tudnánk a többi szarutort akkor kontrollálni majd. Aha, igen, és jön a kérdés a régiától, hogy honnan ismerjük Rasputint. Hát ez egy hosszú történet, az valahol a Kaukázusban összefutottunk. Kérdezzük, mikor érkezett egyébként először. How long was he here? He arrived shortly before you did. Unexpectedly, he scared Grażyna. I received him in the salon so that he wouldn't go wandering through the house. What were you talking about before I interrupted you? What difference does it make? About... Strange. I don't remember even. Sometimes he has that effect on people. What kind of person is he? Oké, szóval lefoglalta itt a vendégszobában, hogy ne barangoljon szerte a házban. Hát most titkolozhatok én is, és mondhatom neki, hogy semmi köze hozzá, hogy kicsoda a Rasputin, de igazából miért titkoljam? Tehát tudja róla, hogy Thaumaturge vagyok. He's that miracle worker I was writing to you about. The one who helped me return to my senses. Not completely, I think. Given that you brought him with you. He just came to see me. I owe him a lot. It looks like he knows you better than I do. Igen, nem nagyon tetszik egyébként a Rasputin. Nem bízik benne. És azon gondolkozom, hogy én egyébként mennyire ismerem őt. Mert eddig mindig segített nekünk, meg igazából tök jól kijövünk egymással, de amúgy sok mindent nem tudok róla, hogy őszinte legyek. Legyen a 3-as. What makes you dislike him so much? It's how he talks and... his eyes. They unsettle me. And he smells. Haven't you noticed? Nem tetszik neki, ahogy áll a I can szeme, still smell him here. és nem I tetszik can neki only a congratulate you on szaga sem. having friends like that. Lol. First Niedzic, now a gloomy hermit. And ladies of the night have started hanging around outside the windows. Are they also friends of yours? Micsoda, ezt jól értettem? A éjszaka lányai idézőjelben a ablakom alatt vannak szintén. Who are those women? Whores, Victor. Prostitutes. Women of easy virtue, daughters of Corinth. Igen, jól Courtesans, értettem. moths, hookers, floozies. I've been seeing 2 girls around here recently. They stand out on the street and peek into our windows. Maybe Aboris is playing a prank. This can wait. Ligia, I'm really dead on my feet, but there's one more thing we need to have a word about. I wonder what I don't know yet. Érdekes egyébként ez. Most nyilván elvicceltem az előbb, de mi van, ha egyébként valaki felbérelte ezeket a
örömlányokat, hogy kémkedjenek utánam. Elvégre, hogyha testi örömökért elfogadnak pénzt, akkor máshogy is elfogadhatnák ugyanazt a pénzt. Na nézzük, mit mondjak neki. Hát amúgy tudnia kellene a gólemről, mert ő rá is veszélyt jelent szerintem. Did you know that someone sent a golem after our family? A golem? The kind from Jewish legends? This one was very real. It destroyed half the port while it was trying to kill me. Port Braga? Are you alright? What were you doing there? Hát mit csináltam a kikötőben? Embert csempésztem, kedves testvérem. Hát nem tudom. Elmondjam neki. Hello Grace. Üdv itt. Hát igazából nem mondok az a hazugságot, ha azt mondom, hogy a Fater varázskönyvével kapcsolatban kerestem nyomokat, mert végül is a Svetlana tudott volna segíteni abban, ha nem is sokat. I was tracing Father's missing grimoire. Someone sent a golem after him, and now that person is trying to find us, too. Why? That's what I have to find out. Ja, igen, egyébként ne feledjük, hogy a Fater az egy összeomlott épület miatt halt meg. Tehát valószínű, hogy őt is elkapta a gólem, vagy ő után is küldték a gólemet. De hogy akkor nem állt meg a Faternél, hanem egész családfán végén megy gyakorlatilag. Elég alapos. Nem hiszem, hogy a gólemet találkozott már korábban, szerintem azt észrevette volna. Volt a Fatának ellenség, hát gondolom egyébként sok volt neki. Was there anyone who very openly disliked Father? More than you? Touché. Did you know some sort of thaumaturge who might have been out for revenge, or did he mention narcotic to you at any point? Did he meet up with other thaumaturges? As far as close friends, I think you already know that's a dead end. And he never introduced the Thaumaturge to me. Sosem mutatta be a Thaumaturge ismerőseit neki. Rasputin és Viktor történet. Viktor, egy hosszú történet. Az egész úgy kezdődött, hogy annak idején, amikor Rasputin részeg volt a Kaukázusban, sok idő múlva, és ezért összeverekedtünk az egész szári udvarral. Hát, igen, történtek dolgok. You haven't experienced anything unusual recently? Nothing so remarkable, given I'm living with the Thaumaturge. You think there's any way I'd have let a golem slip by me? Na, de örülök egyébként, hogy kifejt ez a hosszú komment is. Nélkül le lett volna vágva bizonyos része, mert nem is nagyon teszteltem meg talán, vagy nem is néztem nagyon meg, hogy így mennyire működik jól a chat a ilyen hosszú üzenetnél. Persze gondolom ennek is van limitje. How long have you known your chief? What does that matter? So you knew he worked for the Ochrana? Yes. You'd have found in the end anyway, Hoppá. but És he így asked me tudtam, not hogy to tell you a right sepphelyes harcú, a orosz, az a titkos rendőrségnek dolgozik. Na, szépen vagyunk. Viszont azt mondta, hogy valószínűleg úgyis ki fogom majd deríteni, és hogy nem mondja el rögtön nekem. Hát... amúgy ez nem tetszik, hogy ezt így nem mondta el, pedig tudta, de... Jó, én sem mondtam el mindent a múltban, szóval... kvittek vagyunk. I understand that each of us has various relationships we're tangled up in. But I think we should start talking about them
more often. Agreed. I'll only add that a contact like him is very useful in business. I'm guessing he knows how to arrange contacts for you. I'm sure he often invites you to all sorts of soirees and receptions, right? I don't always accept. It seems like we've each got our own miracle worker. I know who he is, and I treat him very cautiously. Plus, we've already established that you don't report to me about your acquaintances. Besides, it was Papa who introduced him to me all those years ago. What's the real reason we're talking about Konyechkin? Miért is beszélünk róla? Hát... Azért már most láttam. Hogyan ismerte meg a fater? Vagy tereljem a kérdést. Hogy ismerte meg a fater? Did Konyechkin know our father Vagy long? milyen régóta? Ever since you left to live with Mother in Paris. Someone clearly had to clean up after you and Abauritze. Maybe there's no point in dwelling on the past. Érdekes, most nem is emlékszem, hogy korábban tudtuk-e volna, hogy a főszereplő élte Párizsban az anyjával. Mert azt tudtuk, hogy elváltak ugye a szülei, és hogy az anyja az Párizsba ment, de azt nem, hogy a Viktor is vele élt egy darabig Párizsban. I saw him once more, at Port Praga. And what was he doing there? Does he have anything to do with the Gólem? He was actually interested in Svetlana. Explain, please, how you can be so sure. Igen, azt hiszem nem úszom meg, hogy elmondjam-e neki, hogy amúgy Svetlánát szöktettem. Legyünk egyenesek. I helped Svetlana. She wanted to flee the country. I can't believe it. I can't believe it. Do you know what forces you're playing with? You know full well who she is. Hát amúgy már mindegy, ma halott. Igazából. Who she was. Sorry, what? Svetlana is dead. She was just setting off on a lovely voyage when Gólem appeared and... Svetlana is dead. We're finished. They'll put us both in prison. What will become of us? Dehogy raktak börtönbe, hát nem mi öltött meg, hanem a Gólem. Maliciously suggest that you ask Konyechkin. Az igen, maliciously. De várjál most, miért kerülnék én börtönbe, mert valaki egy gólemet küldött rám, és mellékesen megölte a Svetlánát? Mert még azt jobban megértenem, hogy azért kerülnék börtönbe, vagy szöktettem egy politikai foglyot, vagy mit tudom én, vagy ilyen szökevényt. Hát nem tudom. Nem tetszik ez az első válasz, hogy miért maliciously? Nagybácsit most belekeverni. Van neki épp elég baja neki is. Hát, valamit kitalálunk akkor. Don't worry, nothing will happen to us. I'll make sure of it. Azaz, How will you do that? hogy fogom csinálni? Vagy ugye Konyechkin által, vagy ugye Rasputin, miért tudna ebben segíteni, vagy pedig bízol a képességeimben. hát amúgy... Én továbbra sem bízom egyébként ebben a Konyechkinben, megmondom őszintén. Úgy tűnik, hogy most segít nekünk, de... Hát titkos rendőrségnek dolgozik, szóval... Az egy kinda red flag.
szerintem. Bízzon a képességeimben. Oh, ye of little faith. You can trust me, sister. I do trust you. And look how far that's gotten me. That's a little unfair, sister. Touché. Bízik bennem, ezért adtak idáig. Hát... most nem az én hibám, hogy valaki vadászik ránk szerintem. Look, why don't we leave this conversation until morning, hmm? I agree. Good night. Where are my cigarettes? Ó, vége van az első fejezetnek, most kezdődik a második. Na, akkor nagyjából most a játéknak a 1/3-ánál? Mert azt hiszem, hogy 3 fejezetes. Na, nézzünk át a küldetéseinket. Amúgy nem zárt ki a mellékküldikből, továbbra is el tudom őket végezni. Hiába írja ugye ilyen időszerűnek, limitáltnak. Kaptunk 2 mellékküldit. They are alive. Find a way to deal with the boss. Ez a boss, ez az anti-Thaumaturge szervezet. Én meg vizsgáljam ki ugye ezeket a hullakat, amik ugye visszatérnek. Igen, erre emlékszem. Memory Horizon. Wait for events to unfold. Itt még mindig várni kell. Főküldi meg, hogy menjek aludni. Miért kerülnék börtönbe a Gólem miatt, ami engem támad meg? Viktor letépje a szakállát, az elég fájdalmas lenne. És a következőt mondja Légiának. Most senki nem menti meg Mr. Bond. Na Istenem. Hol is van erre a hangeffektem? Na hát akkor menjünk aludni. Vagy még mindig csak egy ruhám van? Gondolom igen, mert nem vettem új ruhát. Nem is tudok most átöltözni. Ja de, csak duplán kell kattintani. Igen, még mindig ugyanaz van. Keresni kéne egy ruhaboltot a játékban. Mert a borbé már megvan, de a szabó az még nincs. Na. Aludjak már. Hogy ez nem az én ágyam? Na, azért. Hoppá. Álomvilág. Szekvencia. It looks familiar, and yet different. Nincs tükörképem. Ja de. Jó. Azt hittem vámpír vagyok. Well, well. Is this a dream? Tudok lemenni a földszintre? Most nem. Tudjátok egyébként, mire emlékeztet engem ez amikor ilyesmibe vagyunk, ilyen álom szekvenciába, mint a Dragon Age franchise-ból a Fade. Ott is ilyen lehetetlen módon vannak így kicsavarodva a falak, meg ilyen furcsa anyag nő belőlük. I need to get out of here. Ez a
Faternak a szobája egyébként, ahol most jutottunk, szerintem a valóságban ez lenne. Na, ne legyen jumpscare, please. Azt nem szeretem. Jó, a Fater bolondnak hív minket. Hivatalosan köszöntsük, vagy szarkasztikusan? Hát tekintve, hogy bolondnak hív egyébként, nem jól kezdném már most a dolgokat szerintem, úgyhogy leszek szarkasztikus. The devil himself. Maga az ördög. Blind fool. Well, what don't I see? Maybe you could give me an answer this time. What don't you know? Mit nem tudok? Ó, miért válaszolnál rá? Ask about the Gólem, ask about Konyechkin. First remark that you've been seeing him more often now that he's dead. Egyébként érdekelne, hogy képes megjelenni az álmaimban. Hogy ez csak én képzelem, vagy pedig tényleg a szellemeid létezik még továbbra is. Csak gondolom egyébként ez megint egy ilyen szarkasztikus válasz lesz. We've been seeing one another more and more since you died. Ask me about something you don't know. Oké. Kérdezzek valamit, amit nem tudok. Jó. Kérdezzük a gólemet. Why is the Golem pursuing our blood? You've not just put me in danger, but linkje as well. Who did you hurt so much that the Golem was aiming to? Hold on. It succeeded, didn't it? That's what killed you. That's what made the building fall on you. Igen, ezzel én is rájöttem, már csak most a karakter is rájött magától. Why did you let a rat like Konyechkin into our home? Now he's dogging linkje and me. Were you working for him? Did you start informing on your customers for him? A fool's theory. Who inflicted this punishment on you? What for? And how the hell do I lift it? Everything I've done Was with your children in mind. I've heard it all before. For our good, I know. Thanks a lot. I didn't ask you for anything. Certainly not for someone like Konyechkin to cover for me. I didn't make you get into bed with him. Are you finally going to say something? You've wasted your time. I left you all the answers. You just have to find them. Vérfék a szeméből. Where am I supposed to look for them? In the Black Grimoire, which I nearly got from you? In that case, where is it? Who was it? Your friends? Your coterie that you hid even from your lover? Who are they? What were you planning? You possess everything I had. I've left you everything you need. Hú, hát ez elég Come creepy back volt. here! I'm not finished with you yet! Eléggé úgy tűnt, mintha elfogyott volna az ideje. Tehát azért kezdett el vérezni a szeme, meg minden, mert nem tudta tovább fenntartani ugye ezt a kapcsolatot az álmon keresztül, vagy nem tudom. Na mindegy. A lényeg, hogy azt mondta, hogy elméletileg mindent ránk hagyott, ami a válaszhoz szükséges. Hát gyakorlatilag meg nem tudom, jó kérdés. Az egy sakkészlet ott egyébként? Hehe. Na, hol van linkje? Földszinten. Itt nincsen semmi új dolog a Faternak a szobájába. Hogy nézem, nincs. Jól van. Look who's up. Sleeping Beauty.
Have some coffee. In the morning, Graženka brews it strong. Unless we're still arguing. Nem, miért veszekednénk? Meg miért kennénk bocsánatot? Tehát nem csináltam semmi rosszat. Néha nem értem egyébként ezt a nőt. Jó, hát kérjünk akkor bocsánatot, az mindig működik. Forgive me for yesterday. Warsaw was getting to me. Yes, I know the feeling. Nem tudom, mit csináltam rosszul, And de I don't bocsánat. want to quarrel with you either. We'd be better off focusing on the obstacles ahead of us. Maybe I'll talk to Konieczkin. I suspect he'll offer us a deal with the devil. For now, I'm just thinking out loud. I thought about what you were saying yesterday. Those strange phenomena related to the Gólem. Once, when I was taking a carriage to the store, the horse took fright. First it reared, then it started kicking, and after a moment it froze and dropped dead on the cobblestones. But it was already old. Could that have been the Gólem? Na, úgy tűnik, hogy egyébként beszélő viszonyban vagyunk, szóval minden okés. És egy érdekes dolgot mondott. Gondolkozott azon, hogy tegnap esti kérdésen, hogy látta-e korábban a gólemet, és elmesélte, hogy egyszer, mikor egy hintóval mentek, akkor a ló hirtelen megijedt, majd aztán holtan összeesett. És hogy ez a gólem volt-e vajon? Hát... Most mondhatom azt, hogy biztos vagyok benne, hogy az volt, de igazából nem lehetünk benne biztosak. Azt mondta, eleve öreg volt ma az a ló, szóval... nem tudom. That I don't know yet. Does that mean we might be in danger? I don't know how long it took the Golem to reach Father. He only found me in Warsaw that one time. I don't know how he works. I can't believe Father didn't know that either. There must be something in his office. Anything. Előbb voltam ott, és nem volt semmi. Is there any other way you could find out? I had a dream about Father. Me too. Right after he died. He was soothing me with my favorite lullaby. First he insulted me, and then blood poured down his face. Ó, igen. Very funny. Do you see him often in your dreams? Jó, hát elmondod neki az álmot a faterról, de nem nagyon hisz neki. Vagy hisz nekünk. Igazából tényleg csak a második alkalom volt még eddig. This was only the second time. I hope there will be more. It's been a long time since I was quarantined in the hospital. They're not ordinary dreams. They're very realistic visions. I talk to him, I ask questions, but I can't understand his answers. Why don't we focus on real life? Nem nagyon hisz az álmokba továbbra se. Has anything been reported about Port Praga? I've been keeping an eye out, but nothing yet. But Svetlana's disappearance won't go unnoticed for long. Hyenas like fresh corpses. Jó, az újság egyelőre nem írt még arra, hogy mi történt a kikötőben, de ez nem marad sokáig így valószínűleg. I know that you're still sorting through things there, but I really have to visit our store in Mirov. Tényleg ott nem voltunk I'm még a basically családi done, boltban. and I was planning to go there now after breakfast. Will you join me? Tényleg, mert ott nem voltunk még a lehetséges helyszínek közül, ahol lehetnek még válaszok a faterral kapcsolatban. I should look through all of Father's things in the store. Everything he left behind. All right, let's go.
Not much has changed here. Just the sign. Or maybe the owner. That's right. Now it's your kingdom. I don't think queens dig through columns of numbers, exotic names, addresses, and consignment notes. Or scold customers who don't know the difference between powdered skull and powdered mummy. Have you developed an interest in the family business? Azt akarja megkérdezni, hogy át akarom-e venni a családi vállalkozást. Hát, amúgy... Egyik válaszsal sem mondhatom azt, hogy igen. Actually, what is the difference between mummy powder and skull powder? Skull powder is powder from a skull. You use it to make an extract for apoplexy and bleeding. Thomas Willis, a pioneer of brain research, had a habit of adding it to his hot chocolate. Hát én egyébként se eszek csokit, de olyat meg még kevésbé akarnék enni, amiben koponyát őrölnek. Powdered mummy is an oil. Egyptian mummies are covered in a dark substance that's a mixture of embalming fluids and organic fluids from the body of the deceased. This hardened human resin has to be scraped off the mummy and made into an oil. It helps with wounds, rashes, sore throats, and dizziness. It sounds like that substance is bitumen. And there are easy ways of getting it than scraping mummies. That might be. But our customers prefer scraped mummies. Unless you're considering diversifying our selection. Oké, inkább ne kérdeztem volna. Szóval a másik dolog, amit említett, az meg úgy készül, hát idézőjelben készül, hogy gyakorlatilag lekaparják a múmiákról a rászáradt ilyen balzsamozó folyadékot, meg egyéb test folyadékokat, amik így összeszáradtak, tehát hogy így, és abból csinálnak olajat, tehát így WTF. És ezt használják gyógyszernek. Fú. Ezzel most kiégtem. Father clearly didn't want me to have anything to do with the family business, did he? I have to take care of the inventory. Try not to make more of a mess than there already is. Na, megérkeztünk végre. Nézzünk akkor körbe. Okay. Discover the source of the Gólem curse. Search your father's study. Search the Shulsky family shop in Miro. Ja, tehát akkor a studyba is vissza lehetne még menni. Na mindegy, majd azután. Nézzünk akkor körbe. Register of Goods. Van ebben valami érdekes? Légiának rossz a kézírása, vagy ronda a kézírása? Miért kennék bocsánatot? Nem csináltam semmi rosszat. Légia. Hajnali 1-kor kijöttél a szobádból. Majd azt követően elkezdted követelni, hogy irány Amerika, és azt, hogy én is velem jön. Aztán a felfelé fordultál, és elkezdtél vele beszélgetni, mintha apád lenne. Szerintem valami javaslatot kérned. Ugyanazt a streamet nézzük egyébként? Én nem emlékszem ilyenre. Egyébként ki vagy, és csak így nézgelődsz, vagy
Nem lehet veled beszélni? Egy régi óra. Egyenlően semmi konkrét szerintem. Hát ez... What is this? The photograph, Victor. A marvelous invention. Father was very fond of them. I meant what father has on his face. That smile. I'm sure someone he disliked had just died. Did you want something, or are you here to joke around? The guy next to father, that's Hayat, right? Yes, he's just younger, Victor. That's how photographs work, you know. They stop time and place. Jó van, de legyen mennyire leereszkedő hangnemű. But a year ago, that ended and they stopped working together. Yes, you mentioned it recently. It's a shame Papa never said why. Ez a Hayat vagy ki, hogy kellett a nevét, ez nem az, aki egyik temetőben is volt? Aki oda jött hozzánk egy kicsit beszélgetni? Could Hayat have wanted our father to die? Could he have sent the Gólem after him? I think you'll have to ask him. I heard that he bought out one of the 2 rundown laundries here in Mirov, not too far away. You're welcome. Thank you. When was this picture taken? Who knows, a quarter century ago? We must not have even been 5. You two look more and more alike. Don't scare me. Azt mondja, hogy egyre jobban hasonlítok a fatalomra kinézetileg. Viktor meg ez a ne ijesztges. I'm taking another look around. Hoppácska. Földrengés vagy gólem? Is that? Yes. I'll take a quick look around. Be careful. On my way. Jó, lehet, hogy megtalált minket a gólem. Pedig ide még gyorsan be akartam nézni. Láttam itt is valami fénylő dolgot. Itt van ennek a fickónak, aki a képen is volt, a felmondó levele. Ó, és azt érezzük a levélből, hogy amúgy eléggé gyűlölte a fatert. Amiatt, mert őt okolta Abraham Horowitznak a eltűnéséért. Őt nem tudjuk még kicsoda. Hogy miért van kérdője Lígia felett? I wanted to talk to you about a certain university. Lehet vele még beszélni. What's this mysterious university? I'm giving a lecture at the Flying University. It's a very informal educational initiative, not to say secret. And an important one, especially for women who can get an education from us, which they are legally prohibited from doing under the partition. I'd like you to come with me. Na várjunk, ez most megint egy másik küldetésnek a elindítója? What's the lecture about? The economic aspect of the woman's question.
I've gathered some interesting data and managed to get some great sources from France and England. Come on. Those 2 brain cells you still have will appreciate a break from booze and trouble. Come with me. Jó, el kéne kísérnünk őt valami egyetemi előadásra. De most nem a gólemet kéne keresni? Of course I will go. I will be honored. No questions or bargaining? Who are you and what have you done to my brother? If it's important to you, there's no need to persuade me. The university is meeting in the antiquarian bookshop across the Green Square. Which brings us to the most important thing. Everyone brings something sweet, so I ordered some donuts from Mrs. Jagoda. The best ones. And the best donut is filled with... Ez milyen kérdés, hát... Mi a legjobb fánk töltelék? Most honnan tudja, nem eszek fánkot. Szilva... A rose jam. A rózsából csinálnak lekvárt, az meg mi? Vagy cseresznye. Advocate az megint nem tudom micsoda. Hát, mit tudom én, cseresznye egyébként. With cherry. So the argument continues. Get those donuts, will you? I'll see what I can do. Én nekem ugye a kedvencem, egyik kedvencem a cseresznye, meg banánlekvár. Ez nagyon jó kombináció. Na. Akkor keressünk gólemet. Most merre visz egyébként a játék? El akar vinni egy másik régióba? Városrészbe? De itt rengett a föld. Erre nem enged menni. Túl nagy a köd. Yes, there is rose jam. Yes, but how do they make that? What part of the flower? I mean, do they make it from the petals, or from the thorns, or what? What part of the flower? I guess it's the petals. Miért van még itt is felkiáltójel Mirovban? Ja, már a izével tudok beszélni ezzel a csajáttal. Hát, menjünk vissza a Fatárnak a dolgozószobájába. Mert az engem zavart, hogy azt nem tudtam ezek szerint megnézni, mert rögtön elmentünk a boltba. Fate has brought us together again, Jaj, nem, megint az a hülye. Why do you bother, King of the Tempermancers? I learn from my mistakes.
and now the time has come for me to reclaim the throne and the title that I deserve. Come on, I dare you! Megint ki akar hívni egy pár viadalra, vagy hát így idézve pár viadalra, azt hiszem magára, hogy a Thaumaturge közben meg nem. És sima embereket küld ellenem. Do you pester other Thaumaturges too? Of course not. The others are insignificant compared to you. I dare you. Jó van, verekedjünk. Úgy csapaték ma verekedés. All right. To me, visitors. To me. Visitors. Ó, Istenem. Na jó van. Kezdjük. Ő fog elsőként jönni. Igen. Upír, lelek, bukavacs. Jó. Lássuk csak. Oké. Következő. Hát amúgy nem nagyon van most szükségem lelekre, mert nem raknak rám semmilyen státuszt, meg ilyesmiket. Legyen csak egy gyors. Ezt megüssük ki. Na nézd meg, csavarkulcsról benyomnak. Jó, mindenkire le van szedve a trait. Akkor most szabad a pálya. Mindig olyan vicces, hogy megbubbolja a madár. Jó, ő akkor elvesztette a fókuszát. Kivel kéne támadni? Legyen vele. Egyéb pénzt.
Jó, őt meg most már szerintem csak késletessük. Na, ennyi volt a nagy temporomancer. Never. There is no shame in losing to a better man. The way tells me to find you again soon. Oké, az valószínűleg visszatérő lesz, mert még mindig nem hagyja abba. Tudod mit? Állok elébe. I will be ready, White Roman. You will not know the day nor time. That is the creed of temperamancers. Yes, just not here. My sister will kill me. Stay well, until fate makes our paths cross again, King of the Temperamancers. Istenem, aki írta ezt a mellékküldit. Jó szívott. Na, most meg két felé kell menjek. Izéhez vezesse engem a Fatet dolgozószobájába. Még egyszer nem kapok meg tapasztalati pontot, csak kíváncsi voltam, ha megint ránézek, akkor kapok-e. Nekem csak most tűnik fel, Viktor minden egyes harcban gyomorba kap töltényt. Ólamérgezésnek elég sem mutatja. De azt hiszem, ilyen egy jó Thaumaturge. Egy ólom a hasba, többet nem mész napra. Az biztos. Igen, én is ezt mondtam már korábbi streameken, hogy jól bírja az olmot. Na, most már vannak egyébként dolgok, ahogy nézem. Mondjuk kicsit érdekes, hogy csak most találom meg ezeket, mikor már számtalanszor voltam ebben a helyiségben. Ez kicsit ilyen játéklogika, de mindegy. Fönt lesz valahol, várjunk csak nem. Az asztalán is van egy. Talán van egy címünk. Hoppá! Create living bodies out of clay. Ez nem úgy hangzik, mint egy gólem. Ábrahám átka. Nem így hívták azt a valakit, aki eltűnésért okolta a másik csávó.
Van egy nyomunk. Valakinek a nyomát érzékeljük. Rabbi Sofer. Itt is Miróba kell menni. Jó. Azért még ezt is megnézem. I have to find their meeting place. Egy titkos üzenet, amit csak Thaumaturge-ök tudnak olvasni. Találkozni akart valaki a faterral? Vagy velem? Nem tudom. Jó, van-e még itt valami? Szerintem nincsen. Jó, akkor megyünk vissza. Na, most már 2 helyszín is van. Abban a negyedben. Ugye van ez a Kaját nevezető űrge. Ő neki is van elvileg egy ilyen mosodája, ahova el lehet menni. Mi az a csillag? Valamit nem szedtem még fel. Ja, csak ezt jelzi, oké. Szóval az az egyik, a másik meg állítólag egy rabbi küldte rá ezt a gólemet a faterra, úgyhogy el kéne menni a zsinagógába is. És pont rossz irányba megyek. Oké. Hopp, nem, itt van valami. Csak egy cetli. Igen, erre közelebb van a kocsi. Jól emlékszem. Itt parkol valahol a ház előtt. Igen. Na, itt is vagyunk. Ó. Már is ketté ágazik. Merre menjünk akkor először? Menjünk először a Kajáthoz. Azt kaptuk meg hamarabb. Már csak abból a logikából. That's him, the one with the book. You losing carbuncle. You ain't had enough of Warsaw yet? So you're sticking your nose in on people here? You know what happens to fellas who sniff around where they ain't supposed to? Miruv don't kid around with them. Oké, hát nem tudom mi a bajotok, de... And who am I supposedly bothering? And you've wasted the chance to keep your mouth shut. We'll cure this posh boy of his nosiness, you can bet. Jó, hát azt árulják el, hogy kipcsesztem fel, úgyhogy... Akkor szenvedjetek.
Vagy lehet nem ezzel kéne kezdeni. Mindegy. És ez a lényeg. Erősebb dot. Fú, mennyire levitte már a HP-ját. Jó, azt szerintem bele is fog halni. Akkor terád kellene küldeni bukavacsot. Mind a hármat arcba kaptam. Jó van. Gyógyuljunk egy kicsit. Hát ha. A felettem lévő panelba, a plafon. Jó, én azt szerintem vele fog halni, foglalkozzunk veled. Ó, mik ezek a izék rajtam? Slowed, terror. Szarakjuk csak hát a másikra. Oké. Na, egy kivégzés. Kivel végezzelek ki? Nem tudom. Legyen upír. Ő is rég volt. Na. Ennyit rólatok. Nem látok a épülettől. Aló. Na, úgyis erre kell menni. Na, megérkeztünk a mosodába. You're talking nonsense! By Abraham's... Did you hear about Praga? I'm at the harbor getting fish, and half the wharf is in splinters. They said there's even bodies. More bodies than they usually fish out of the Vistula? Practically every day. They were only just writing about Povishle. But listen to this. They're saying it's some giant did it all. You sure? Kötőbe történtekről Maybe I can beszélgetnek. help. Recently I've taken an interest in one of those. Leave us alone. Did you wander in here by mistake? Nem túl barátságos. Megemlítsem a idézőjeles testőreit? Hát... Nem mondok semmit. You got some dirty laundry that needs cleaning, Mr. Shulsky.
Beszéljünk a Staniszlával való konfliktusáról, vagy mondjuk ennek, hogy hogyan halt meg a fater. Legyen először a félbehagyott I was interested beszélgetés. in this giant you mentioned to the fishmonger. I can't help you. Rabbis are the ones who deal with golems. I didn't say anything about Gólem. Hoppá. I'm afraid I can't help you. And now, if you'd like... Hoppá. Nem mondtam neki, hogy gólemről van szó, én mégis tudtam, hogy gólemről van szó. Gyanús vagy te nekem. Melyik lenne jobb? Beszéljünk a Let's have a word about your konfliktusokról. conflict with my father. There was no such thing. I have warm feelings for the store, and his father as well. Jó, tagadja, hogy a halálát kívánta volna, de hát éreztem a levélből, hogy azt kívántad. És ezt nem tudom választani, mert valamit nem találtam meg, valami nyomot. Francba. Why did you quit working for my father? It was a mutual decision. I know that you and my father parted ways in bad terms. What happened? We both had difficult personalities, but I still remember him fondly. Jó, ez nem vezet sehova sajnos. Valamit You're nem not tudtam még meg, telling me everything. hogy I kiszedjem don't az have to igazságot explain myself belőle. to you, Mr. Shulsky. I'm leaving now, but I can tell this won't be the last time we meet. Farewell. Jó, ide vissza kell még jönni. Akkor legyen a másik. Legyen a zsinagóga. Nem lehetne itt átvágni a hátsó kerteken? Nekem mindig megkérjem az egész tömböt. Na, itt mi van? Teleszkópot lehet bérelni. Na, ide kell bemenni. Na, kit keresek? Gondolom őt. Igen, ott a rabbi. Hello. Úgy, de You visszhangzik. said a month, 2 at most. I believed you. Then came the very first rain, and it was pouring in again. You fixed it, then the next rain. Soaked. I can't sleep because I have to keep emptying buckets. It's leaking just as badly as it was before. But the eyes of God are in every place, and they're watching. Rabbi, when I said 2 months, you said there was one hole in the ceiling, but the whole building is in shambles here. I can do it. Quiet! You can seal up your daddy's barn with straw. The roof is gonna get holes because the foundations are crumbling. So, let's go down to the basement. Oh no, definitely not there. Oké, arra beszélgetnek, hogy beázik a zsinagóga. És a rabbi fölbérelt valakit, hogy tetőt csinálja meg. Viszont lassan haladnak a munkálatok, mert annyira rossz állapotban van az épület, hogy újabb és újabb lyukak keletkeznek a tetőn. Hiába foltozza be őket. Hát... szóljak közbe... Mi a baj a vizével, a laksorral egyébként? What's in the basement that's so frightening? Hashem,
Something down there reeks so awful that... Come now, don't be silly. Most vágja közbe. Igazából mit akarnék ezzel elérni? Én nem vagyok ács, nem tetőszerelek, én Thaumaturge vagyok. Fejezzétek be nyugodtan. Why do you afflict me so? I know why, because you know I shall bear it. Well, sir, are you just here to listen, or have you got something to say? Am I speaking to Rabbi Sofer? You see, all I gotta do is mention these cellars and his name comes up. Would Hashem let a synagogue be haunted? Hey now, quiet. You're too late, I'm afraid. My name is Feldman. Rabbi Sofer departed this world almost a year ago. Hoppá. Forgive me, I have worldly matters to attend to. Szóval akit keresek, aki állítólag ráküldte a faterra a gólemet, az a rabbi, az már nem él. Egy éve meghalt. I understand, Rabbi. And if someone were to help you with these workers? In the words of the market woman trying to tempt a Jewish man into idolatry, what harm would it do? I understand. Nem ér rá velem beszélgetni, mert sok a gondja. Valahogy meg kéne győzni, hogy a munkások elvégezik a dolgokat. Igen, itt van egy vödör a tetőnek. Oda nem tudok bemenni. Ez micsoda? Meg van repedve a fal. Hát, az amúgy látszik. Valaki úgy hiszi, hogy az isteni büntetés, hogy ilyen állapotban van ez a zsinagóga. Egy létre is a földön. Aha. Szóval a munkások is eléggé vallásosak, eléggé hívők, viszont nem értenek egyet abban, hogy mit jelent ez az egész. A fiatalabb ugye azt hiszi, hogy azzal szolgálja Istent, ha minél hamarabb megjavítja ugye a templomát. Még a idősebb az úgy hiszi, hogy isteni büntetés, ami a épülettel történt, és ha megjavítjuk, akkor azzal bűnt követünk el. És úgy kéne manipulálni a dolgokat, hogy az én érdekeimet szolgálja. Érdekes. Van-e más valami még itt? Tudok várni, gondolom, a padon, de az most nem kell. Jó, nézzük akkor mit tehetek. De hosszú ez a... Strengthen the young grandma's resistance, so he puts his foot down. Akkor őt kell bátorítani, hogy javítsák meg. Back up. God helps those who help themselves. But maybe you're right, Rabbi. Maybe Hashem is afflicting us, setting a test for us. You heard the guy talking about Sofer.
The old man cursed this place, especially these cellars. A régi rabbi megátkozta ezt a helyet, azt mondja. And show that Hashem protects me against curses in Hashem's domain. On your own. You can seal up your daddy's barn, right? Fine, let's go. You've gotten the better of me again, Hashem. Your tests still surprise me, but if this is your will, I think Hashem has sent you to me. Who are you? Na, most már beszédesebb. Na, lássuk. Mondjam el, kinek a fia vagyok, vagy mondjam, hogy Thaumaturge vagyok. Nem tudom, hogy egyébként a vallásos emberek hogy viszonyulnak a Thaumaturge-höz ebben a világban, úgyhogy szerintem azt nem kéne mondanom. Mondjuk csak azt, hogy kinek a fia vagyok. I'm the son of Stanisław Szulski, and I really need help. Let's go into my office. Let's show Hashem we accept the challenge. Oké. Menjünk az irodájába. Egy pillanat, emberek, elhúzom most már a redőnyt meg villanyt oltok, mert eléggé beestredett itt nálam. Na, már itt is vagyok. Áú, és jól kisültem a mikrofonomon. Na, hát igen, a óraátállításnak a előnye, hogy még világosban tudok elkezdeni streamelni. A hátránya, hogy stream közben kell elhúzni a redőnyöket, meg villanyt oltani. Na, hát ez van. Na, nézzünk körbe a házban. Vagy hát a irodájában. Itt van egy zene. Talán ez a szoftver, ez egy Thaumaturge volt? Mert érezte a szarutól jelenlétét. Érdekes. Please, tell me what problem brought you here. Beszéljünk először az átokról. Rabbi Sofer puts a curse on my father. Unfortunately, it started affecting his children as well. A curse is a serious accusation, you know. I find it hard to believe Sofer would do such a thing. Maybe, Rabbi, you could tell me something about golems. Son of Stanisław, golems are a matter of Kabbalah, and you are not allowed to study them. It's a trap for a soul. There are tales of golems being summoned for revenge, or in good faith, for protection. But they all end rather badly. And you claim that Sofer supposedly sent a golem? I don't know. Did the old rabbi perhaps leave some things here? May I take a look at them? Yes, here you are. All his books are here. I don't think I threw anything out. Is there anything else I can help you with? Nyugodtan megnézhetem őket. Itt megint van két válasz, amit nem találtam még. Rabbi, could you tell me something about Sofer? He was fair, but also difficult and very principled, like this city. Riots, provocations, pogroms, overpopulation. But if he's the one who inflicted the curse,
He must have been a powerful thaumaturge and Kabbalist. How can I stop a golem? To summon it to life, you write the 3 Hebrew letters spelling emes, truth, on the clay that formed it. In an attempt to stop the monster, the heroes of these legends would erase the first letter from its clay body. That leaves mes, which means death. But I don't know how much truth is in that. Oké, a régi historiák szerint egy gólemet úgy lehet megállítani, hogyha nem, kezdjük inkább az, hogy a kelték életre a gólemet, ugye ráírják azt a héber szót, ami az igazságot jelenti, ez egy 3 betűs szó, és hogyha annak az első betűjét letöröljük, akkor a halált fog jelenteni, és így hal meg a gólem. Hát mondjuk ezt közel kéne kerülni hozzá, az önmagában problémás. Who can summon a golem? Normally, it's determined Hello, by Nitro. The Kabbalist rabbi summons the golem himself, but other Jewish people can also entreat him to do so. In legends, the golem is a terrible punishment and a tool for meting out divine justice. But I think it's an offense against Hashem, and revenge is no justice. De a rabbi szerint ez általában nem egy jó dolog bosszút kívánni valakire. Ja, úgy néz ki a rabbi, mint a Notch, a Minecraftnak a régi fejlesztője. most, hogy mondod, van egy hasonlóság. Rabbi, could you help me understand something about Kabbalah? No, and I'll say no more on the subject. I fear for your soul. I'm afraid that I won't find anything more here. Nem mondd el többet. Thank you, Rabbi. Jó. Akkor keressünk még nyomokat. Egy megrágott töltőtől. Be akartam vallani. Mindent be akart vallani a motivációval kapcsolatban, ami vezérelte, de nem tette végül meg. Akkor csak csinált valamit. Egy kis szíverősítő alkohol írt fel neki a doktor. Ez érdekes. Egy porcelán csésze, ami penészes. Régóta itt lehet már. Hoppá! Tetten értő szerintem a kajátot. Ő akarta a Ábrahám átkát a családunkra szabadítani. Akkor csak ő volt. Mármint valószínűleg ő volt az ötletgazda, és megkérte az előző rabbit, hogy ő átkozza meg. Viszont a rabbi meg valószínűleg ezt megbánta, és be akarta vallani, hogy ő tette, de aztán meg valamiért megölték. Hát gondolom miatt, hogy elhallgattassák. Jó, lehet, hogy összerakom még a végén, mi történt.
Na nézzük, vannak új válaszok, lehetőségek. I'm listening. Igen, itt is van. Kérdezz meg először a gyógyszerről. I found a prescription belonging to the old rabbi. Was something troubling him? He had heart problems. The local pharmacist would even bring him some kind of special medicine. What was that pharmacist called? Abraham Horowitz. But now his pharmacy is sitting empty. Let me guess. He's dead? Unfortunately. Some say that the socialists were involved. Others claim it was the Ochrana's doing. Let's keep talking, if you need to. Szóval, ugye ez az Abraham Horowitznak a neve, ez korábban felmerült már, hogy állítólag az ő eltűnése miatt akarta a Kaját, a fatert megölni, emiatt neheztelt rá, és most kiderült, hogy ez az Abraham, ez az előző rabbinak a gyógyszerésze volt. És hátrahagyott egy a farmacy, az a mindjárt mondom, gyógyszertár nagyjából. Patika. Aha. És lehet, hogy titkos rendőrség is köze van hozzá. Jó, akkor mi a helyzet a Kajáttal? Mordechai Hayat. Do you know that name, Rabbi? He owns one of the laundries here in Miruf, but I admit he doesn't really come to see me. Maybe there are other things I could be of more help with. Jó, ismeri ő, de nem találkozott még vele. I'll be off sokat. Nem jön ide a zsinagógába. Oké, akkor szerintem itt megtudtam, amit akartam. Vagy amit kellett. Van itt egy mellékküldi még. Vizsgáljuk meg ugye Abraham Horowitznak a patikáját. Szerintem menjünk még először el oda. Előtt visszamennék még a Kajáthoz. Hát, ha fontos beszéd opciókat oldunk még fel vele. Van egy gólemünk, ami az igazából csak radír kell, hogy egy betűt töröljünk, és ezzel megsemmisítjük a gólemet. Milyen könnyű lett volna a Terminátor filmek, ha mindegyik roboton lett volna egy off button. Hát ugye? Bár azért egy gólemet radírozni nem annyira könnyű, mint amennyire mondják szerintem. Feltéve, hogy adott gólem meg is akar ölni téged. A hintó az a villamosnak a sávjába megy. Végül is. Itt van valami gyűjthető dolog. Narancsok. Na? Megérkeztünk. Hát igen, be is van deszkálva az ablak, meg minden. Félig le van szakadva a címtábla. Na nézzük, mik vannak itt. Egy deszka. Valaha ez egy előkelő hely volt, ide jártak az emberek. Sokat. Hoppá.
A Batikus félt a Schulzkiktól, meg a Thaumaturge-öktől. Jól értem, akkor a rossz cár ellen dolgozott? Stanislav bűnei. Tehát a Mordecai az a fatert hibáztatja az Abraham eltűnésért, de nem tudja a teljes igazságot. És az Abraham az ugye több ilyen veszélyes bizniszbe is részt vett, a szocialista maga titkos rendőrség között, ami sok embert veszélybe sodort volna. És valóban a fater tette el lábalól a gyógyszerészt, viszont ezt a nagyobb jó érdekében tette. Kérdés, ez az információval most mit kezdünk? Mondjuk el tudom mondani a kajátnak, de kérdés, hogy ettől változik a véleménye. Meg egyáltalán ez most mennyiben segít rajtam, mert értitek, még ha meg is győzzük ezt a kajátot, hogy amúgy nem kéne engem likvidálni, meg a családunkat, az a baj, hogy a baj már megtörtént, tehát a Gólem az már elszabadult. Tehát ő nem tudja már visszahívni, már csak a rabbi tudná visszahívni, aki ugye elszabadította, gondolom, de ő meg már meghalt. Ops, túlmentem. Jó helyre jövök? Én vagy hova kell menni? Ja nem, erre kell menni, jó. Olyan szövegményesek ezek az utcák. Ja, ez már ismerős az a tábla. Itt kell fölmenni. Na nézzük. Erre mit mondasz? Is there something else you need? Aha. Let's talk about your relationship with my father. A tense relationship. Mr. Shulsky, I'll say it one more time. Stanisław and I didn't quarrel. Persze. Hazudsz. Úgy, de nem tudom neki elmondani. You're not telling me everything. Jó, akkor a másik válasz I don't kell. have to explain myself to you, Mr. Shulsky. I'm leaving now, but I... Igen, ezt már hallottuk. Akkor megint beszélek vele. Jó, ezt kell választani, mert ez van, amit fölfedtem valószínűleg. You're curious how my father died. Beneath the ruins of a building in Śródmieście. That's awful. How did it happen? I'm glad you're asking. A remarkable death, isn't it? Yes. Ennyi volt? Let's talk about your relationship with my father. A tense relationship. Mr. Shulsky, I'll say it one more time. Igen, ezt már mondtad. És megint még nincsen felfedve a válasz. You're not telling me everything. I don't... Farewell. Mit nem találtam még meg? Discover the source of the Gólem curse. Find a way to break Mordecai's silence. Itt a szobájában van valami. Egy elveszett érme. És ez a fateré volt az érme.
És van még valami a polcon. Egy fénykép. Tehát azt hitte a fater, hogy ő egy jó ember, meg minden. Viszont utána meg azt hitte, hogy rosszul gondolta, és hogy erre ment rá a barátságuk. Igen, a Mordecai Kaját meg a fater, azok barátok voltak, meg kollégák, egészen addig még ugye a fater olyasmit nem tett, ami kivívta a haragját. És bármi is volt ez, emiatt kérte meg a Mordecai a rabbit, hogy küldje le a gólemet a faterra. Viszont sajnálatos módon, miután a fater meghalt, az átok tovább szállt ránk. Kösz, papa! Az igen. Is there something else you need? Na, most már elmondod nekem, hogy mit akarok? Let's talk about your relationship with my father. Igen. Mr. Shulsky. Igen. Ez az, na itt van, ezt akartam, hogy megjelenjen. Van bizonyítékom. Liar. Te Your hazug anger kutya. still lingers around the photograph of my father. You're going to find it hard to hide anything from me. I'm not in the habit of speaking ill of the dead, Mr. Shulsky. Especially to their family. Old grudges drove us apart. Not all stains are easy to remove, especially ones on a person's honor. And might they give you a reason to seek revenge? A motive? I can't summon golems, if that's what you're getting at. Nem, But de you nem know tudok olyan there's such idézni, a de ismert valakit, possibility. aki igen, vagy Is hát that all? I ismerti need to el get back valakit, to aki work. igen. Fater nem elég, hogy genya volt, de még egy átkot is ráthagyott. Hát... Értem, hogy mire gondolsz, de... Nem az hibája volt egyébként, hogy átok tovább szállt rám, tehát az egyébként azt nem láthatta előre. Valószínűleg pont azért is jelenik meg álmunkban, mert próbál megóvni minket ettől az átoktól. Nem elég, hogy nem jött vissza teljes, de még helyett átkot hozott. Jaj. Hát honnan közelítsük meg a témát? Gólem, vagy pedig Abraham Horowitz? Legyen a Horowitz. I know about the pharmacist. Beg your pardon? All this is because Abraham Horowitz, isn't it? He lost his life, and the whole community felt it. Seems like you did most of all. I just don't get why Horowitz was so important to you. Community. Something you Shulskis don't know a thing about. Here, we take care of everyone equally. No one is more or less important than anyone else. Your father's punishment was fitting for his actions and his background. The wrath of the Jewish people. A death for a death. Mm-hmm. Was it worth it? A golem is a blunt instrument that kills and harms everyone in reach. What are you talking about? Jó, szóval azért haragudott rá, mert ennek a gyógyszerésznek a halála az egész közösséget megrázta. Egész közösség érezte ugye a hiányát. Leave him in uncertainty. You wanted to teach my father a lesson, and you did. It's too bad innocent people died in the process. The building that collapsed on Stanisław, it was inhabited by people. Now all that's left of them are some damaged items.
That's what happens every time the Golem physically manifests. Random people lose their lives due to its untamed power. No, it can't be. It wasn't supposed to be that way. Na, most már bánod, bezzeg, mi? I don't think the punishment is adequate for the crime. Horowitz had something on his conscience. He must have, if both the Ochrana and the Socialists were interested in him. And what my father did, I can't believe I'm saying this, but his motives seem noble. Oh, do they? There's no trace of cruelty in his actions. He didn't do it for his own profit, but for some kind of greater good. Without any specifics, those are just words. Nem hiszi nekem, hogy a fater a nagyobb jója cselekedve tette ezt. Hát jó. If him in uncertainty, vagy say that Sofer was aware of your father's actions. Hát amúgy megérdemelni szerintem, hogy nem mondjam el neki. Mert ő se volt velem túl kommunikatív egészen mostanáig. Az a baj, nem tudom már mire vonatkoztak ezek a válaszok, mert utána már más dolgokról is beszélgettünk vele. Jó, mondjuk el neki. My father and Sofer knew one another for years. Father knew the rabbi could be forced to create a golem if Horowitz was killed. They both took that risk. Sofer couldn't reveal that he knew Stanisław. He also knew that Horowitz had to disappear because he was a threat to too many people. To whom? That doesn't matter. You don't have anything to do with this, Mordechai. Just like I have nothing to do with my father's actions. I am connected to them only by my blood. What do you want? To get rid of the Golem. Tell me something, anything, that will get me closer to a solution. Instead of telling you, I'll show you. Where? Into an alley, where some friend of yours will smack me around? To the synagogue. Are you coming? Jó, menjünk. Yes, let's go. Azt akarja a zsinagógába We'll stop to get találkozzunk. Feldman. He should see this too. És valakit még hozunk. A másik ajtón megyünk be. Közben van 2 talentpontom. Ja, ez az alaksor, aha. Itt készült a gólem? Várjatok itt. Nincsenek gyűjthető dolgok esetleg? Nem, nincsenek. Jó, akkor menjünk. Itt egy ajtó. Nem lehet bemenni. Dungeon. Van egy tömlöc is. Na, megállunk? Aha. Na, akkor vizsgálódjunk. Egy oszlop. Nem tűnt túl biztosnak ez az oszlop. Akármikor leomolhat. Aha, itt idézted meg a gólemet. Az oszlopnak nyoma maradt a félelmének, ennek a kajátnak.
4 vasról meg kifaragott tökkel csinálta a gólemet. Nice. Nice. I understood that reference. Na itt egy kidöntött fal. Valószínűleg a Gólem döntötte ki. Agyaggal teli vödörök. Ebből csináltak a gólemet. És mi van még itt? Ezzel rajzolták meg a... Hát gyakorlatilag a inscription, azt minek szokták így mondani, ilyen rávésés? Tehát ilyen varázsróna szerűség. Szükségünk van egy szövetségessel, meg akarjuk állítani, egy idő kevesek vagyunk ehhez. So... No wonder the roof is leaking if the foundation is crumbling. A lovely metaphor, Hashem. But what happened here had nothing to do with Hashem. Did it? Mr. Shulsky wished to know the origin of his curse. This is where it took its shape. If I'd... Now I see it differently, but back then, when I was talking to Sofer, revenge and justice seemed one and the same. Revenge is no justice. It is always dictated by anger, and in anger, erring comes easily. But Sofer agreed to it. He summoned the Golem. What else do you want to know? Mit akarok még tudni? Hát... What do you remember from the moment you summoned the Golem? Nothing. I don't want to go back to that. Nem akar visszamenni oda. Ó, viszont meg tudom egy kicsit bővenni a nyelvét. Egy kis taumaturgiával. Na nézzük csak. Beszélj. Your memory takes shape and forms into words. Talk to me, Mordechai. I feel cold. Cold from the clay seeps into my fingers, into my bones. But the colossus I've been sculpting for hours is nearly ready. Sofer whispers the spell in Hebrew, but his words throb in my temples and soul. The colossus comes to life and looks at me. What did Sofer say then? I don't know. Speak! I couldn't hear, I swear. I couldn't hear. Truly. Enough, I beg you. Enough. Your family and your blood deserve this curse. Enough. Hayat. How Még could mindig Sofer have done something nem like akarja this? elmondani, vagy nem tudja elmondani. And you, sir, how are you not ashamed? Mi most meg én vagyok a hibás, mert beszéltettem arról, hogy mit csináltak? Hát, hogy már én legyek a hibás. Na, szép.
Hát nem mondom, hogy toltam, mert nem túltam szerintem. Információk kellenek. Hayat isn't the one this clay colossus is following. An eye for an eye, Rabbi. Isn't that just the sort of thinking that got us into the situation we're in now? Perhaps we can learn from our mistakes. De milyen mistake? Csak beszéltettem egy kicsit, hogy mondja el, amit tud. Hát most nagyon megjelenjek a szemétláda. Istenem. This place won't tell me anymore. And what have you learned? Igen, már az maga bűnnek, mert a Thaumaturge vagyok, hát. Mindjárt elküldöm őt is, hogy sétáljon, ameddig a lábai bírják. The hole you can't miss over there is the new door the Gólem smashed when it was summoned to life. And no one saw anything. How is that possible? The clay formed a shell that Sopher infused with the saluter. Hayat brought it and spent hours shaping the body of the Gólem. Hours? That must have been horribly exhausting. What's a few hours in exchange for a curse that lasts generations? These are the remains of some fabric that Sopher wrote something on, in Hebrew, I think. This might be some prayer, incantation, even a spell. There's not enough left to read anything. That's all, but I'm not any closer to a solution. I need someone like Sopher. A thaumaturge and a Kabbalist? Do you know one, Rabbi? Well, there is someone. Normally, I'd advise against contacting him, but after considering these extraordinary circumstances, and with trust in your choice of a path to lead me down, I'm compelled to reveal that it's Ariel Rofe. Hoppá. Of course. Őre Do you know találkoztunk one már. another? Jó van, már peresztettem, hogy a népművészeti cserépedény, mert Mordecai hirtelen újévi némassági fogadalmat tett, amit kérted, hogy mondja el, amit tud. Hát amúgy igen, most egy kicsit egyébként dühös vagyok erre az egész szituációra, mármint így nyilván ez csak egy videójáték és nem valóság, de hogy ha belegondolunk, akkor a fater egy hülyeség miatt halt meg. Mármint oké, hogy megölt egy embert, de az ember meg még több embert ölt volna meg, hogyha nem öli meg. Tehát a nagyobb jó érdekében tette, és erre most ezek a hülyék, mármint a Mordecai, meg az előző rabbi, azok ránk küldtek egy olyan gólemet, ami nem csak a fatert nyírta ki, hanem az egész vérvonalra rászállt, és mindenkit kell kanyarni a családból. Engem is, a nővéremet is, a testvéremet is, szerintem a nagybácsi sincsen biztonságban, tehát hogy így... komolyan? Mármint így, jó, a főszereplő se volt jó viszonyban a faterjával, de attól még én, mint játékos most már egyébként valamennyire sajnálom szegény fatert, mert amúgy nem tehetett róla szerintem. Tehát, hogy nem volt jogos a halála, én szerintem. Hiába nem volt egy annyira jó ember. Na mindegy, majd lehet még derülnek ki más dolgok is róla. De egyelőre egyébként nem tűnik egy negatív karakternek, csak hát nem volt egy jó apa. Azt azért aláírhatjuk neki. Well, I know him well enough to suspect that he might not want to help me, but I'll look for him. De legalább most a híron túlról is segíteni akar nekünk. Ugye álmomban megjelenik és figyelmeztet. All right, I think it's time for us to go. This place just makes the blood boil. Shall we? Hát jól van, menjünk innen. Let's get out of here.
Oké. Igen, ugye összefutnak a szálak. Az a bizonyos Arián Rofe, aki segített neki megszoktatni a Svetlánát, meg útlevelet hamisítani neki, meg ilyesmik. Ő elvileg tudna valamit kezdeni a Gólemmel. Ő egy Thaumaturge. Így kezdenek összefutni a szálak. Viszont nem tudom, hogy mennyi időbe telne már az. Hát... menjünk még nézzük meg, de miért van két felkiáltójel már megint? Egyfelé visz csak a küldetésem. Gólem can be recalled, Thaumaturge Dungeon improvisely and forge a stash house at the port. Ez két felé kell menni. Aha. Egyik útjelző visszavinni a kocsihoz, a másik meg itt mutatja. Fú, hát akkor melyikre kellene menni? On the Rofe meets both these conditions. I should look for him at the dungeon improvised and the forger's stash house at the port. Tehát most lehetségesen két helyen lehet? Jó, hát akkor nézzük meg itt, ha már itt vagyunk. Na, van valami a közelben. És csak ilyen gyűjthető dolog, mellé küldi. Na, ez micsoda itt? Pawn shop. Oda be tudok menni? Mit lehet venni? Hello. Hello, hello. How can I help you, sir? Are you buying? Pledging? Art, cards, old farts, top coats, ski, jewelry. Do you remember Mieszko Setsemin? He was a lone shark around here. And you're asking me because? No reason. Setsemin died a long time ago. Jó, ez valami They say mellékülje lehetett. someone attacked and shot him. Terrible tragedy. Terrible. Even talking about him might bring bad luck. And so, life goes on here in Powiśle. Goodbye. Jó, oké, ez csak valami mellékküldenek van itt. Ez az épület. Vodka causes poverty. A vodka szegénységet okoz, tudtátok? Az ivászat meg halált okoz. Hát, végül is. A prostitúció az betegségekhez vezet, és válasz inkább az egészséget, használj szappant. Az igen. Lehet találni ilyen jó kis gyöngyszemeket. Quiet this time. Ja, itt volt igen a illegális underground box match club. Bored? Érzem, hogy megint Then harc go lesz. ask that uniform what he's doing here. Or tell him to skidoo. Hey, fancy pants! Fuck off! Hang on, hang on.
You lost, officer? Miért hisznek engem rendőrtisztnek? That's the mama's boy of Shrudmeshche. I'm looking for Ariel Ruffe. Maybe he had a reason to make it so hard. Mr. Ruffe didn't mention nobody was gonna be looking for him. How about first your proof you're the son of Shrudmeshche? You wanna try your luck, sonny? Verekedni akartok? Hát... Én nem verekednék magammal a helyetekbe. Waste of time. I'm out of here. Now it's too late. Now we're gonna beat the shit out of one another. But under one condition. If I win, you tell me where I can find Ariel. If I win, I'll be happy enough. Jó, hát akkor Móresre kell tanítani őket. Úgy tűnik, csak ebből a erőszakból értenek. Kezdjünk is, lelekkel. Azaz. Pisztolyjal a ökölharcban, mi? Egyébként van a karakternek pisztolya, de még mindig nem jöttem egyébként rá arra, mikor veszi elő és mikor nem. Talán ahhoz van köze, hogy melyik ellenfél milyen távol áll tőle. Aki így ilyen ököltávolságban van, azt így megütögeti, meg megrúgdossa, mit tudom én. Aki meg távol van, azt meg lelövi. Kapjunk szerintem mindenkire egy jó kis sufferinget, kukavacsal. Sebzés, nem rossz, nem rossz. Hát most megy először ezen a Thaumaturge streameken G-Nitro, mert egyébként ilyen a harcrendszer, ilyen körökre osztott. Én egyébként nem játszottam még egy Persona játékkal sem, de szemezek már velük egy ideje. Igen, egyébként az a lényeg, hogy én mindig ketten vagyok, amit ezt most így fura kimondani, de hát van a fő karakter, a Viktor Shulski, és neki vannak ilyen szalutorjai, akiket én meg tud idézni, és akkor mindig a szalutornak vannak különféle képességei. Itt fönt meg látom, hogy éppen ki fog jönni, tehát ilyen jövőben látom, hogy eddig nagyjából ebből áll a harcrendszer. Inkább taktikus szerintem, mint skillekre épülő. Inkább gondolkozni kell rajta. Olyan, mint egy puzzle, én szerintem. Nem 18. század. 1900-as években játszjuk a játék, így az első világháború előtti években, ha jól emlékszem. Tehát 19. század eleje. De egyébként nem járt el távol. Kéne kicsit hírelni, mert kapni fogom így. Meg az a baj, vérzek is. Át kéne rakni a vérzést a másikra.
A leleket kellene használni. Mind a kettőjük már elég jól vérzik. Őt meg lehetne strong attackkal támadni. Jó, abba bele is fog halni. Az, gyors, meg állas. Jó, és már csak te maradtál. Aki annyira vérzik, meg annyira szenved, hogy szerintem anélkül összeeskü bármit csinálnék vele. De akkor jól van, adjunk neki egy jobbost. Egy jó kis orrtörés még belefér, úgy van. Hang on! That's enough! You're the son of a bitch of Śródmieście! Thank you. Now, would anyone be so kind as to point me in the direction of Mr. Ariel? Az igen. Take a look at Rózsicki Bazaar. Thank you. He's got this sort of Geschäft there. Thanks. They're right to call this place the dungeon. Elárulták. Menjünk vissza. Igen, egy körökre osztott stratégia. Gyakorlatilag a játék. Hát ide lehetne egyébként kicsit így Pokémonnal is mémelni, ha vele gondolunk. Hogy a szarutorok ugye a Pokémonok. És én kapok virágot? Azt miért? Elmúlt már húsvét. Igen, és mindig ketten vagyunk. Hát, vagy már egyébként 5-en vagyunk, mert Viktor, meg 4 szarutor. Előbb-utóbb már 7-en leszünk, mint a gonoszok. Na, ez egy új terület, ahogy nézem. A bazár. Mindenki kap virágot itt. Te vagy a virágárus? Na, itt van valami. Engedj át járdán. Na, erre inni kell, azt mondod, Nitro? Ja, épp pillanat előkeresem akkor a üvegemet. Olyan rég aktiváltam már be valaki a hidratálás emlékeztetőt, már is fejtettem, hogy van ilyenem. Na, köszönöm szépen a frissítőt, az emlékeztetőt. Igen, azért már úgy 2,5 órája beszélek szinte folyamatosan. Ki ez most nem ártott. Na, itt van valami gyűjthető dolog. Ezt gyors felszedjük. Utcakép. Most megint ketté ágazunk. Nem, 3 felé ágazunk. Vagy nem, 4 felé ágazunk. Mi az Isten? Jó, kezdjük ezzel egy kis szódával. Készik a karakterem is.
Gondolom nyomokat kell akkor keresni. Csak... Igen, ez kívül van. Ez a point of interest. Csak ha már láttam, akkor felveszem. De kicsoda vagy? Anyone can win today. Try your luck and play. Don't give up, ma'am. You'll get lucky tudom this már mi ez a játék. And you, sir? How can I help you? Hogy így elrejti a kockát a pohárat, és akkor így tologatja jobbra-balra, megcserélgeti őket, és akkor meg kell mondani, melyik kocka, vagy melyik alatt van a kocka. What's the game? Good sir, let me explain. 3 cups, 1 shell. To find it is to win. Simple enough, right? Except I've lost 3 times already. De biztos van valami trükkje az illetőnek, mert I'd túl love to könnyű lenne. Who knows, maybe I'll have more luck. You have to wait, I'm afraid. It's the lady's turn. Take a shot, man. Meglátta a Fortune favors the varázsközömet, most már brave. nem akarja, hogy játsszak vele. Let's do it. Come back later, sir. Igen, tudja, hogy csal. Szerintem is. Próbáljuk meg lebuktatni. I'll play. And if you cheat, I'll know. Why don't you go, ma'am? This isn't your lucky day. And I will have a talk with you, smart Alec. We'll teach you not to harass hard-working fiddlers. Igen, az vele van. Ez gyakorlatilag klasszikus trükk. Az gyakran használják ugye ezek a szemfényvesztők, hogy van egy ilyen beépített emberük, aki úgy tesz, mintha tömegnek a tagja lenne. Közben meg ugye vele dolgozik. Úgyhogy most szépen bele is keveredtem egy harcba. Na, úgy tűnik így a Varsóban csak keresni kell a bajt, és meg is találja az ember. Jó, arra menjen upír. Többieket meg ki fog elsőnek jönni? Ő. Akkor itt megütögetem. Sikerült is. És meg még egyszer. Hát... Vagy rakjunk rá egy dotot. És sufferinget. Oké. Kukavacsal esetleg. Maradj ready. Mennyit sebezne rajta. Kockáztatunk át, igen. Úgy tűnik most nagyon benne volt a tiltató viccekben, nem csak én. Azaz, meg az is. Az hogy is van latinul, ha jól emlékszek még? Alia jacta es. Úgy van azt a kockával vetve. Lelekkel kellene megtámadni inkább. Őt pedig megint késleltessük. Hú, és most nézem egyébként itt a sarokba. Erősítés is fog érkezni. Szóval ez egy hosszú harc lesz.
Nem csak 3-an lesznek. Ó, volt itt már minden. Baseballütő, csavarkulcs, nem is tudom, azt hiszem lapáttal is jöttek már nekem. Szabjákkal, pisztolyokkal, minden puskával. Bírok én mindent. Meg még rúgja is belém, azaz. Jó, már nem sok kell nekik. Kövőkörbe belehalnak szerintem. Őt kéne még tovább sebezni. Au. Az igen. Az ám súlycsoport. Jó van. Valószínűleg őtőre kell, aki jobban félni. Kitámad nagyobbat. Ugyanakkorákat ütnek. Oké, neki a trétje megvan. Mindenki meg lelekik ellene. Na, innestől szabad pálya most már. 15 élete van, 30-15. Hát, hogy is van a bukavasnak a képessége? Less than 50%. Hát na most a 15 az lesznek számít, vagy nem? Azt a játék egyébként, hogy jó lenne egyébként ellene. Nézzük meg. Vagy tudod mit? Előbb jövök én, egy kicsit leviszem még neki, és aztán jöjjön a bukavas. És akkor biztos, hogy kevesebbre számít a fel. Kezd kevés lenni a fókuszom. Jó, az már bele fog halni. Vagy lehet, hogy nem. Lehet gyorsan ki kéne végezni a bukavacsal. Így. És téged meg. Hát... fókuszát levegyem vajon, vagy inkább csak sebezzük simán. Annyira sok fókusza nincsen már. Vegyük inkább le. Azaz. Jó kis nyaki artéria, fincsi. Na. És akkor még 3-at kéne levenni. Azt meg is tudom ezzel venni. És akkor meg fog majd törni.
Kivel támadja. Legyen upír. És ennyi a végső. Na, elintéztem őket. Jól van. Ez itt teljesen mellékes volt az a harc egyébként, így totál nem volt része a küldinek, de én azért megverekedtem velük. Olvassunk egy kis költészetet. Kíváncsi vagyok egyébként, mennyi van ezekből a játékban, egy csomót gyűjtöttem már egyébként szerintem. Annyira nem lehetek messze, bár még csak második fejezete van a játéknak, úgyhogy elvileg még a fejét sem láttam a játéknak. Itt is van valami. Egy ládányi vodkás üveg. Viszont porosak, és egy sem hiányzik. Van még két dolog valahol. Viktor ellen sok fegyvert használtak, baseballütő, szavja, lapát, remélem következőnek egy egész szekérkocsival támadnak, vagy egy egész villanyoszloppal. Na, azt kéne még. Mint a Matrixban Neo így kiszedi a helyéről a pózát, és akkor azzal üti az ügynököket. Mekkora ez a piac egyébként? Jó, már itt a hátsó részébe járok. Üres üveg. Igen, alkohol volt benne. Ez itt lesz fent. A hentesnek a ablakában van egy cetli. Elméletileg be van zárva a bolt, de gyakorlatilag meg nem. Érdekes. És illegális hentes biznisz. Valahova el kell tüntetni a sok hullát, mi? That wasn't too hard. Nem, izét üzemel, illegális, minek mondják, ez a distillery, ez a lepárló, azt hiszem. Nem értek annyira egyébként, hogyan készítik az ilyen szeszes italokat, de azt hiszem ugye le kell párolni a pálinkát, vagy valami hasonló. A lényeg, hogy illegálisan szeszfőzést üzemeltetnek a régi hentesbolt helyett. És ez az egész bizniszt ugye ez az Ariáról felügyeli, akit én keresek. Igen, a kardhal. A kövész szarutól meg a citromhéja lesz. Where do you think you're going?
pretty boy? I'm looking for someone. They say he's got a business here. Do the smart thing and hit the road. Go on, fuck off. Na, ez is nagyon kedves velem. Jó, hát mondjuk én is, hogyha egy illegális szeszfőt üzemeltetnék, akkor valószínűleg nem akarnám, hogy kérdezősködjenek, de megmondom, hogy Ariát keresem. Then you can double fuck off, you És most nem a fucking hablányra dunk gondolok. You'll attract more attention with that shouting. Buzz on before I get my club. You're not gonna tell me how to do my job, you flibbit and raggedy sod. Ez utóilyet akarja elővenni. Idiot. Barátom. Rossz emberrel kezdesz ki. You know what? I think I've heard one fuck off too many. Then get your kisser ready for a pounding. Ogres, how come he's still standing here mouthing off at you? It's me, Victor. Shulsky, I remember. Fuck off. So, should I give him what for, boss? Do what you want. Figyelmeztess, hogy a harc nem fog sokáig tartani. Mi az Isten? I'll be right back. But Ogres, maybe don't take on the son of Shrutmiestya on your own, yeah? I'll call you a priest if you want. Na, gyere! Nem igaz, hogy barátokkal jössz, hát... Ennyit a becsületről? Hát akkor meg Thaumaturge szalutorokkal jövök. És mindegyiknél kés van, tényleg azt el is fejtettem, hogy késekkel is jöttek már nekem jó sokszor. Jó, lelek, kukavacs, upír, jó. Az immunis státuszra, damage reduction 80%, meg neki is az. Ki a leghamarabb, te jössz leghamarabb. Jó, akkor téged késleltetlek. Téged megvágalak. Most már véreznek rendesen. Át kéne rakni másra dotokat. Lelek segíts nekem. Hát, igen, neki kell lelekkel támadni. Akkor őrá rakjuk át. Így. Ő vérezzen csak. Oké, és ahhoz bukavacs kell. Jó, téged támadnak akkor. Nagyon bírom egyébként a leleknek ezt a képességét, ilyenkor az összes rajtam lévő negatív ilyen debuffot átrakja valamelyik ellenségre, úgyhogy most helyettem ő vérzik. Jó, és megint rosszul utolra jönni. Akkor a bukavacsot meg ő ráküldöm. Kevés a HP-je, gyorsan ki tudnám iktatni szerintem, szintén a bukavaccsal. Ugye? Igen. Abban nyakharamás lesz. És
És akkor a másikokat meg... ütlegeljük. Az igen. 20-at sebeztem a karakteremmel. Elég jó volt. Jó, és szerintem ő hamarabb fog meghalni, mint ahogy én el fogok vérezni. Remélhetőleg. De azért még belém vág egyet. 45. Nem rossz. All right, leave him be. I'm sorry. Na, most már sajnálkozol. Let's get out of sight. But if anything starts shaking, I'll shoot you. Don't stare that way. This whole butcher's shop is a cover, right? None of your business. Sit down. Tell me why you're bothering me, and how exactly did you find me? Hogyan találtalak meg? Hát... amúgy nem volt könnyű, de megtaláltalak. It wasn't such a huge challenge. Karakterszerűen nem volt nagy kihívás. Ó. Ki az, aki köpött? Azt kérdezem, hogy nem így szó szerint, hanem ki az, akinek eljárt a szája. Egyrésztről nem akarnám bajba keverni fölöslegesen az embereit, de másrésztről meg amúgy bunkók voltak velem, szóval elmondom. There are traces all over the dungeon. You're not being very careful. If you want something out of me, you better get to the ass-kissing part. Say what you want. Továbbra is húzom az időt szerintem. Very inventive hiding spot. And a nice place. We've got our own little store here with different varieties. I'm just doing my best to unload it efficiently. Don't waste my time. Kezdtek a nagyára menni. Why do they call that bruiser Oguras? He's got a green pecker from untreated pox with these little bumps like on those little cocktail gherkins. I hope he gets well soon. I'll pass that on. That everything? I've got a certain problem and I'd like to get rid of it quickly. Is it made of clay and weighs 2 tons when it shows up? So you got sick of running back and forth across Kervich Bridge? Viktor, van egy kis problémám, mire a Rófe meg agyagból készült és 2 tonnát nyom, mikor felbukkan. I'm not going to pretend I understand. Golems aren't great at swimming, remember? Since it's following you, going across a bridge would force it to. Forget it. I can see why you can't deal with it on your own. I need the knowledge of a Kabbalist. Your knowledge. I think I have at least a few reasons to say no, don't I?
The main one is the death of my business partner and best friend. Ja, igen. El is fejtettem már, hogy amikor a Svetlana ugye a csónakba elsüllyedt, akkor nem csak ő halt meg, hanem az a Javier is, vagy hogy hívták. Az a spanyol. My sympathies about Javier. Really, he didn't deserve it. But I didn't deserve a golem either. A faithful friend and a quick healer. What am I supposed to do with your sympathies? I don't have time, Ariel. We both know that only you can help me. You can keep tormenting me, but are you going to tell me something or not? I can torment you and tell you. A golem is a salutor like any other, but housed in a physical form. But you attract it and bind it in the same way. Oh. De azt mondja nekem, hogy annak ellenére, hogy egy fizikai formában van öntve, igazság szerint a gólem ugyanolyan a szarutor, mint bármelyik más, szóval be tudnám fogni, ha akarnám. So you need to discern the flaw of the person it's following and then defeat it. Well done. The difference being that it's following blood first and the flaw second. But first you have to deprive the golem of its physical body, the shell in which the salutor is housed. You also need to know where the ritual was conducted, because that's the only place you can do it. Good luck. Jó, azt mondja, hogy el kéne választani a gólemet a fizikai testétől, és szüksége van arra a helyre, ahol megidézték. Amit hát tudunk, hogy már hol van. How can I get rid of that clay shell it has? You can't. For that you need a Kabbalist. Moi. I know the incantation for the Berur ritual. What? Instructions for reversing the evil eye, cleansing body and soul, and hiding from the unwanted, but why should I explain them to you? I'm guessing this will cost me something. Money? A favor? A further humiliation? We'll see. Meglátjuk, még mibe fog nekem kerülni. So, apart from my family's blood, the golem is attracted to my initial flaw, right? Initial? So how many have you got? Hány hibám van már? Hát, magamra szedtem már egy párat. I've got plenty. I have a really handsome number of salutors. You're lying. You'd have lost your mind. If you say so. Igen, valamikor ugye magunkhoz kötünk egy szalutort, akkor azt úgy csináljuk, hogy felvesszük annak az embernek a hibáját, akit eddig követett. Úgyhogy gyakorlatilag már 4 hibája van a karakternek. Minden szalutorra egy. I know the place the golem was summoned. The basement of Nozhik Synagogue. So, Sofer managed to do it? Igen, mindent tudok már. Thank you. So we're going into the basement of a synagogue, where you'll use Kabbalah to strip the golem of its physical form, right? Then I'll bind it and free myself from its curse? Not quite. The golem is mine. Ő akarja a gólemet. Ha. Hát, pedig én is szívesen elfogadnám. What do you need the golem for? None of your business. És még csak el sem árulja, hogy miért akarja a gólemet.
You want revenge. That's very sentimental if you think about it. Another word, and you'll be looking for a new Kabbalist. Érzékel, pontra tapintottam, úgy tűnik. Hát amúgy én nem akarnám odaadni neki a gólemet. Mármint most fogalmam sincs, hogy egyébként a gólem azért megszerezhető a játékban. Vagy sem. Azt tudom, hogy a talentfán még 4 szalutor látszik a sziluettje, akiket meg lehet szerezni. De nem tudom, hogy a gólem egyike azoknak vagy sem. De hogyha egyike potenciálisan, akkor amúgy meg akarnám szerezni. Nem adom neki oda a gólemet. Over my dead body. Very possibly. But as you said, you've got a lot of salutors. This one won't make a difference to you. And you'll never hear me say, fuck off, again. Nem kellett volna elmondanom neki, hogy sok szalutorom van, mert most azt mondja neki, hogy egyet több vagy kevesebb visszamít már nekem. Contact with my initial salutor, right? Could be yes, could be no. I don't know. Want to find out? No. Unless you've got a long line of relatives with flaws. Shulsky family blood is ready to complete the ritual. Aha. Tehát ilyen fel kéne áldozzam azt a hibámat, amit a gólem követ. Viszont az a baj, hogy ez az eredeti hibám a büszkeség, amit ugye Upir is követ. Tehát, hogyha a büszkeségemet elvesztem, a büszkeség hibáját, akkor Upirt is elvesztem. Szóval a trükk az, hogy kell valaki más a családból, valaki más a vérvonalból, akinek szintén van egy hasonló hibája. És ő neki a hibáját kéne feláldozni. Úgyhogy akkor... hát igen, ugye van egy testvérem. De most ezt olyan el kéne neki mondanom. Amúgy nem bízok ebben a csávóban. Valaki mondja, hogy Viktornak ilyen egyenesen. Hát... nem tudom egyébként mennyire kényelmes így jönni hosszú távon, de hát ő tudja. Elmondjam neki, van egy testvérem, vagy nem? Szerintem egyelőre nem mondom el neki. Just me. Too bad. Actually, I have a twin. Nem, csak el kell neki mondani. Unexpected development. Does she carry a flaw? I don't know. So find out. Let's wrap this up. We've got a deal. Viszont most megtudtuk, hogy amúgy Lígia az ikertestvérünk. Ez nem is tudsz meddig. We haven't shipped everything out yet. This won't make me go blind, will it? The risk is part of the fun. Hát... gyakorlatilag két válasz lehetőség. Iszok, vagy iszok. Igazából sok döntésem nincsen. I'll risk it. Amúgy igen, gyakorlatilag. Nem voltál ugye a legelső streameken Génitről, akkor nem tudod ezt az információt, de amúgy elvileg a játékvilágában a Thaumaturge-öknek 99%-ban egy szalutorja van csak, mert ha már egy másodikat akarnak magukhoz kötni, akkor beleőrülnek. És a őrültségnek tartják, ugye, mert nagyon veszélyes dolognak. De most ahhoz képest a Viktornak már 4 van. Szóval eléggé túlteljesíti a kvótát. Let's get this over with. Godspeed. Find that flaw of Ligia's.
Lehetne a zsinagógába kellett volna közvetlen menni, mert nem tudom még Régiának a hibáját. Igen, most ugyanúgy vissza kell mennem. Azt nem kellett volna akkor. Ó, viszont vannak megint új dolgok. Ha? Már előkészült egy pár dologgal, ahogy nézem. Viktor rájött arra, hogy mi a titka a rituálénak. Talán ezt kibírom majd használni arra, hogy ilyen legyen a gólem. Nem ez az első egyébként, hogy egy másik szarutorra, egy másik Thaumaturge-el kell versengeni a szarutorért. Ja, Vereszt is más akarta először, csak én nem hagytam neki. Kár, hogy így épületeken belülről nem lehet gyors utazni akárhova. Muszáj megkeresnem vagy a villamos, vagy a kocsist. Kezd egyébként elég későre járni. Ilyenkor általában már beszoktam fejezni a streamet, viszont most érdekel, mi lesz ezzel a gólemmel. Hova visz egyébként engem most ez a jelölő? Ja, izéhez a Faternak a boltjához. Igen. Tehát nem a házban van már Lígia, hanem ugye itt. Remember when you promised to show up for the lecture? It doesn't matter anymore. I had a lot on my mind. Well, yes. Hoppá. What brings you here? Oh. Úgy tűnik, hogy az előző mellék küldi, amikor egyetemre kellett volna elkísérni egy előadásra, arra nem maradtam. Hát, bocsi. We have to talk about the Gólem. I know how to stop it now. You know what to do? Tell me. Mondjuk el neki. Beszéljünk a hibáról. Beszéljünk arra, hogy idézhet meg a gólemet. Kérdezzük meg, bízik-e bennünk. Do you trust me, sister? I trust you. And I'm glad that you're here with me. Even if Jó van, it's not bízik always bennünk. easy. Még ha nem is mindig könnyű. Do you know what a flaw is? Kind of, but Papa didn't tell me too much about his abilities. Jó, el kell nekem magyarázni, mi az a hiba. A flaw is a hidden stamp that sometimes defines our behavior or even our lives. It's formed in the subconscious and centers around the things that matter most to us. It might be the memory of something tragic or shocking from the past, or something that takes us over completely, obsessively. If you were to tell me the one thing in your life that matters most, what would it be? Where's this coming from? My family. And you, too, of course. Now, seriously this time. All right, I'm sorry. I'm putting you second. Work comes first. I want to work. Hard and honestly. And I want to be respected for it. Not have fingers pointed at me. And so it will be. Azt akarja, hogy tiszteljék a munkája miatt, amit végez. Hát akkor egyébként van némi köze a büszkeséghez szerintem ennek a hibának is.
Igen, ambíció. Azért nekünk pont jó, mert a Gólem is egyébként büszkeséget, meg ambíciót, meg ilyesmit követ valószínűleg. Mert az én hibám is ugye a büszkeség, majd a karakternek. I don't doubt you've got that certain something inside you. I will, and thank you for opening up to me. And good luck. Thank you. I meant the people who stand in your way. Thank you. Jó, igazából mindent tudunk, de elmondom még neki, hogy a Gólemet hol idézték meg. I found out that you can only call off a golem in the place where it was made. It was summoned in the synagogue. How do you know that? Hát, Thaumaturge vagyok, hát mit gondoltál? Nem, egyébként megmutatták nekem. Father's former sales clerk led me there. Hayat? How did he know? Don't tell me he had something to do with this. Dehogy nem, ő volt az. Az igazság fáj, de ez van. Well, he begged the previous rabbi to send the golem after father. He did it out of revenge for the disappearance of a certain Horowitz. The pharmacist? What exactly is Hayat accusing Papa of? Of killing him? Yes, it looks that way. I'm not going to get into details, all right? There's no need. But I'm going to send Hayat's laundry up in smoke, all right? Hoppá. All right, Lady Macbeth. She got others to do her work. I don't mind getting my hands dirty. If, of course, the family business is threatened. Ő is dühös, hogy a faterja emiatt halt meg. Jó, hát akkor menjünk a Gólemhez. We must end it together. You sound Vessünk véget serious. ennek közösen. What's going on? Today, the curse placed on Father will lose its power. But we have to get going. Are we going down into the synagogue basement? Igen. Ariel Rofa is already waiting for us. He's the one leading this whole thing. Do I know him? I sincerely hope not. He's not a suitable companion for you. Oh, now I'm dying of curiosity. Ajaj. There's no time. How exciting. I feel 10 years old again. Jó, élvezi a helyzetet egyébként. Jó kis kaland. Mi? Hát idézünk Gólemet. Ajaj. Ez a kép, ahonnan az egész indult, ahonnan rájöttünk, hogy a Hayatnak köze volt ehhez. Na, itt is vagyunk a tett helyszínén, és hogy nézem, van 2 pontom. Lássuk csak. Accumulation, increase inflicted damage. 75%-kal, az nem rossz egyébként. Ice, slows the enemy's branded action. Receives damage in the last round of the state's duration. Ez egy újfajta dot. Vagy ilyen debuff igazából, mert nem minden körben sebez. Meg weak mind. Reduces focus at the end of every round. Wow. Ez túl jó, ezt muszáj kivenni. Fú, ezt valamire rá kell rakni, ezt a terror fejlesztést. Hova rakta a játék? Miért nem látom?
Ja, mert a terror az maga a debuff, de weak mindnak hívják a fejlesztést. Jó, itt van, igen, weak mind. Gyenge elmélyű bolond. Na. Hát mire kéne akkor rárakni? Minden kör végén egyet csökkenti a fókuszt. Amúgy... rakjuk rá erre. Ja, nem tudom, mert dupla fejlesztés, jó. Akkor rakjuk rá erre esetleg. Jó, rakjuk rá erre. Na, akkor Gólem. Lássuk a medvét. The darling sister, here in person. You clearly are of the same blood. We have nearly everything ready, I see. I don't think we've met. Ligyaszulska. Ariel Rotha. The pleasure is mine. Mr. Rotha, this is everything I've been able to find. The candles are placed where you commanded. Fine. Oh, good evening, Mr. Shulsky. And you must be dear Ligia Shulska. My regards. The mademoiselle looks pale. Do you feel all right, my lady? Yes, sure. Victor, I need a pound of flesh, and it's up to you whose body it comes from. Victor, what's going on? What's he talking about? Jó, magyarázzuk el neki. To lure the golem, we need your mature flaw. Am I the bait? Ő a csali. Hát, technikailag igen. Csak ez rosszul hangzik egyébként így kimondva. I could have phrased it better. The point is that only you with your flaw can lure the golem here. Will I lose my flaw in the process? Well, that's linked with aspirations, chasing something. Ambition, even to an excessive degree. And yes, you will lose it. Fine. Get that flaw out of me. Jó, nem bánja, hogy elveszti, sőt, azt akarja, hogy kivegyük belőle. Na, ez legalább jó. És most kéne mondanom, hogy Rófénak hagyom, vagy pedig... Hát megköszönöm neki a bizalmát, szerintem az lesz. Thank you for trusting me. But him I don't know about. I'll keep an eye on him. Enough chit-chat. Since everything's ready, let's get to work. How do you get rid of the golem's physical form? There's an old ritual. It's called the bearer. It's a sifting ritual. The incantation allows us to sift out the demonic part from the rest of the creature. It also helps with cases of possession. Good to know. By the way, your father must have really gotten under Sophie's skin. My father had that effect on people. Jó, szóval egy olyan varázslattal fogunk előállni, amit általában ilyen megszállásokra szoktak használni, hogy kiszedjék a démonokat, meg ilyesmiket az emberekből. This ritual, are you sure it's safe? Just trust me, as I trust you'll keep your word. I won't touch a hair on your sister's head. Jó, nem esik bántodás a Ligiának. Mr. Rotha. And aren't you a sight for sore eyes? Akkor kezdjük. Készen állunk. Don't mess this up. I'll do my best. Na, erre kíváncsi leszek. Won't it come? Patience. Na, már hallatszik valami.
Be merciful. Have more faith, Feldman. More faith. Yit Kadash Shimiraba. Ready? Yes. I take her flaw, you get rid of the golem, and we're quits. És itt a büszke válasz. Magunknak szerezzük meg Légiának a hibáját, és megtaláljuk a gólemet. Vagy próbálj meg becsapni. Hát... Igazából a kettő majdnem ugyanaz. A válasz lehetőségek között annyi a különbség, hogy itt nyíltan hátba szúrjuk. Már amennyire van ennek így értelme ennek a mondatnak. Itt pedig próbálunk ugye sneakik lenni ezzel kapcsolatban. Hát nem tudom. De nem az a baj, hogyha az én hibámban csalom magamhoz a gólemet, akkor nem én fogom elveszteni a hibámat. Az lehet, hogy nem lenne jó. Amúgy igen, úgy néz ki, mint egy ilyen God of War-os ellenség kb. Valószínűleg a fej miatt tűnik annak, mert ilyen elég ilyen spártai, vagy ilyen görög sisakja van, meg hát ugye a szobrok a keze helyén. Elég ilyen klasszikus kori. Sorry, jó, legyen a közés. Not this time. You bastard! Nem tetszik neki. Oké, itt a gólem. Oké, na, boss harc. Mit tud a gólem csinálni? Perfectionism makes every attack on the enemy deal the maximum possible damage. Az fájni fog. El kéne intézni hátul a pisztolyos szerintem. Az bukavacsal kellene. Jó. Ő neki meg vele kell. Na, most használta a stukkerjét. Jó, kirakta a gólem a buffot, ő rárakta. Aha, őt el kéne intézni. Mert ő nagyon sokat fog sebezni emiatt, szerintem. De ő is... én csak ki tudom ütni gyorsan, ne támadjon egyáltalán, igen. Oké. És akkor még tudok támadni szerintem előtte.
Nem, utána, Veresz után, de még ő előtte, a ellenség előtt. Azaz. Na, nem is tudtak megsebezni engem első körben. Na, nézzük a második kört. Oké. 7 pisztolyosnak hátul damage reductionja van. Ő meg immunisít elől a státuszokra, jó. És ő vérzést fog rám rakni, hogyha megtámad azzal a szabjával. Viszont csak egy fókusza van. Az akkor leleknek való feladat. Így. Jó, ő akkor őt elintézi. Kit kéne késleltetni, akkor késleltessük őt. Már mondjuk, ha megtöröm a fókuszát, akkor amúgy is elveszti a támadását. Akkor próbáljuk meg másikat. Oké. Akkor... legyen a bukavacs őre, és őt pedig én támadom. Amúgy feltűnt valakinek, akkor ezek a szellemek, vagy ilyen árnyak a családtagjainkat ábrázolják, hogy itt van a Lígia, itt van a fater, meg itt van a anyuka. Úgyhogy most gyakorlatilag a faternek a képmását verjük éppen buszira. Most már közvetlen támad a Gólem, ahogy nézem. Nem is keveset. Közben neki kevesebb, mint fél HP-ja van. Akkor... hát... rá kéne küldeni a bukavacsot, de... jó, legyen inkább. Igen. És akkor Lígiára meg lejött a trait. Akkor őt meg akkor sebzem. Késleltessem? Nem, őt kéne késleltetni egyébként, próbáljuk meg. Nem sikerült. A válba kaptam. Énken 11 verésed lett a Gólem. Most már vérzek. Kövőkörbe halok, ha nem is tudok valamit. Oké. Kéne hírelni nagyon gyorsan. Hát az nem lesz elég gyorsan szerintem. Ki fog jönni legközelebb? A Lígia fog jönni legközelebb. Az a baj, a vérzés az nem fog lejönni róla még ettől, hogy hírelek. Lelekkel leszedetném, az nem lesz elég gyors szerintem, vagy igen? Hát próbáljuk meg. Visszalőtt, oké. Fú, nagyon halni fogok, ha nem csinálok valamit. Nem, visszalőtt meg, aztán eltűnt. Ja, mert a suffering aztán megsebezte, és azért jó. Jó, őt lelek fogja megbúbolni. Gondolom. Akkor nem kéne viszont megölni.
Viszont ha nem ölöm meg, akkor meg fog támadni, és akkor megint vérezni fogok. Viszont ha leveszem a fókuszát, akkor nem fog. Várjunk csak. Leveszi a fókuszát, akkor breakdownolni fog, és akkor nem fog támadni. Jó, így már oké. Akkor ővel nem kell számolni, akkor őt kéne ott hátul késleltetni. Ez az. Jó. Most már nem vérzek, viszont kevés még mindig a HP-m. Én csak tudnék upírral healelni? Egyedik képességgel? Igen, az pont jó lesz. Akkor én meg tovább támadom őt. Azaz 14 heal. Jó, sebzett a gólem. Viszont már nincsen sok hátra, de ez most gyorsabb lesz szerintem, igen, a képességem miatt. Jó, próbáljuk meg healelni egy kicsit, meg tényleg upírral kéne. Akkor vissza. Igen, mert az a 80%-a kevesebb sebzés, az érződni fog. Jó, akkor healeljünk csak simán upírral. És rakok rá a dotokat. Ugye az a baj, minél többet használjuk zsinórba ezeket a gyógyító képességeket, most tök mindegy, melyik szarutorral, annál kevesebbet fogok gyógyulni. Tehát ilyen diminishing return az, ahogy az angol mondaná. Not so threatening now, are you? Ow. Even Ganafs have more honor. Nem tetszettek, hogy átvertem. Kérdezem meg tőle, hogy most sírni fog-e. De hogy tettek ilyen szemét amúgy? Ez már nekem fáj. Legyen az első inkább. Fuck off! I said the golem stayed with me after all. Fuck off! Azaz, Enough! Stop! Both of you! Not here! You're lucky, Shulsky. That's enough, Mr. Rofa. You'll be looking over your shoulder for the rest of your life. Let's get your sister to a safe place. I'll call a carriage. Van egy olyan érzésem egyébként, hogy ez vissza fog még nyalni a fagyi. Most ellenséget szereztem a Rófe képében. De nem akartam a gólemet felhagyni. What happened? How did I get here? Feldman helped me bring you here. He just left. He told me to say hello. That was kind of him. What about the golem? Now we're safe from the curse of Satanisław. The golem is mine now. And what about my flaw? Hoppá, az a result of your decisions, this path is closed. Érdekes.
I took it for myself. So you cheated Ariel Rofe. Egyébként meg amúgy egy bűnöző az a Rofe, szóval annyira nem kell sajnálni. Hát... Egyes vagy kettes. I couldn't trust him. We're not sure he wouldn't use the Gólem against us. Amúgy meg igen, You know pont ez. how Rofe earns his living? That doesn't mean you have to follow his example. It looks like you tricked him and me for your own purposes because you thought you knew better. And now, we might be back in danger. Igen, amúgy direkt megkérdeztem, mire akarja azt a gólemet, és amúgy nem mondta el. Mikor meg rákérdeztem, hogy bosszút akar állni vele, akkor meg nagyon ellenséges lett. Most honnan tudjam, hogy kin akar bosszút állni? Lehet, hogy rajtam akart volna bosszút állni. Bár ha eddig nem rajtam akart, most már biztos, hogy rajtam akar, szóval... Kicsit ilyen önmagát beteljesítő profécia, vagy hogy mondjam, amivel kevertem magamat, de ez van. Hagyjuk magára. You'd better get some rest. Gondolkozzon egy kicsit. Without the floor, you don't seem like yourself. You'd better watch what you say. Jól van. Itt akkor olvasgatunk. Így a szobájában úgy se jártam még, vagy nem tudom. Ó, itt a naplója is ráadásul. Jó, hát most fáradt vagyok mennyi mindent elolvasni. Annyit akarok még most csak megcsinálni, hogy elmegyünk szépen Rasputyinhoz. Mert amíg azt nem tesszük meg, addig hát le vagyok gyengítve, hogy úgy mondjam. És ott a gólem. Akkor csak neki volt a sziluettje itt. Na, itt mi ez a piroslás? Ja, csak egy újság. Hey, kocsis! Vigyél a temetőbe! Na, mi van? Hello. I thought there'd be something to look at. Much ado about nothing. Who are you? Last time, a different housekeeper came to greet me. How about that? What? Don't you like us? De nagy szád van. That remains to be seen. We haven't known one another long enough. I have all I need to know who I'm dealing with. This is Maria. And this is Magdalena. We've all been waiting for you. Maria and Magdalena. Very interesting. Do you work for the Nadarzinskis? Grigori invited us here. He's waiting for you. Rasputyin már vár engem. Hát jó, akkor ne várassuk. I've come to see Rasputin. We know, we know. It looks familiar, and yet different. Ez kicsoda az a
egyenruhás. At last, the wait is over. Here he is. Sit down, Victor. Hát kicsit szarul nézek ki ahhoz, hogy most így ünnepeljek meg minden. What's going on? What sort of little shindig is this? It's an expression of gratitude. Hát nem is tudom, hogy alkoholistának nézek ki a karakteren jelenleg, vagy valami kemény drogosnak. De mindenképpen elég nem túl bízható feje van ilyenkor. I didn't expect crowds. I was hoping we could speak privately. Patience. Have a seat, as I asked you, and all will be explained. Na, de jó, most még ő is belekever engem valamibe. Support the weak. Be patient towards all men. The moment has finally come. Here too is my loyal friend, Victor Szulski. It's thanks to him that we are where we are. And we will be in the future, where we intend. My mind has long been flooded with bloody visions. In their scarlet color, the mists of the future are reflected. I see a great star falling to the blood-stained earth, and the force of its impact tears the roof from sacred temples, including the Orthodox Church of Saint Mary Magdalene, here in Praga. The earth swallows up the Iberian Gate. Kazan Cathedral stands underwater, and Notre Dame de Paris is consumed by fire. Our homeland will then be exhausted by an illness that has long eaten away at her. There's a feeble spark of hope for us. It still flickers, though it may soon go out. No. The heir to the throne, little Alexei Romanov, is ill. Igen, a szárnak a fia az beteg. What's troubling him? Life is spilling out of him. The devil himself is tearing him apart from the inside, demanding blood. Azt, ha jól emlékszem, akkor vérzékeny But volt. let's not be sad. This news is joyful, as a matter of fact. Arra utalnak. Because now we know where the source of the danger is, and I can help him. I will heal the heir, just as I healed Victor, though he was bereft of hope. Isn't that true, friend? És Rasputin azt akarja, hogy ő majd meggyógyítja ugye az örököst. Ugye tudjuk a történelemből is, hogy ugye a Rasputin az a orosz cári családnak a bizalmasa lett aztán később. Itt is ugye így alakulnak az események, ahogy látom. Jó, menjünk az árral, azt mondom. It's true. If not for Grigori, I wouldn't be among you anymore. I'd have lost my mind. Igazából But igaz, amit thanks to mondok. his miracles, I'm still here, and I can testify to that. I've helped you, just as you've helped us all. Thank you, friend. Na nézzük. Hát amúgy... Eddig amúgy jókat tett a Rasputin, segített nekem meg minden, de most így
kicsit kezd gyanús lenni, hogy miket szervezkedik itt. Hát jó, viszont tény, hogy ha ő nem segített volna rajtam, akkor én nem lennék most itt, szóval... Adósság az adósság, ha úgy vesszük. You can count on me. Admirable loyalty. Impressive. You gave us a chance, and as God as my witness, I won't waste it. Healing the Tsarevich means healing something much greater. The future. A future where each of us will receive equality and respect, regardless of who we are. Free from the afflictions of the body and the soul, living in health and its resulting ecstasy. Finally, in a future in which we can do anything, but don't have to do anything, offering unhindered freedom. Elég utópiáról beszél, már nem tudom, hogy akarja megvalósítani To the egyáltalán. Thaumaturge's health. És az én egészségemre észul, miközben úgy nézek ki, mint egy rossz drogos. I'd rather not wake up to sights like that. My head's about to explode. You didn't want Ligia to see you in such a state. In that case, it could have been one of my best decisions. Looking at the events of last night may be the only right one. Time to get up. Get yourself together and we'll talk later. Sleep is a waste of time. Az alvás csak időpocsékolás, Viktor szerint. Az igen. Miféle könyvei vannak Rasputinnak? Mi ez az ajtó? Deszka, ajtófélfa. Ja, itt is só van a ajtóban. Igen, ezt ilyet láttunk már Kaukázusban is. Jól értem, hogy a szolgálólány az azt hiszi a Rasputinról, hogy egy démon és sóval akarja elűzni. Hát ez jó. Mi az, aki sót rak egy koktélba? Nem bízik bennem. Mármint a szolgáló. Igen, előző szolgálóról van szó, ha? Hogy miért ment el a háztól. Igen, tehát ő látta ugye a Rasputint gonosz szellemnek, meg démonnak, meg mit tudom én. És amikor nem tudta elűzni, akkor inkább ő ment el. Itt is lenne még valami. Az igen, itt mi volt? Csomó törött tányér, elborult székek. Jó buli volt este.
De mit keresek itt? Ah, ott van. Üres üvegek. Itt is van valami sziporkázás. Egy bőrönd. Ez viszont már új izéhez tartozik egyik új szolgálóhoz. Nagyon olyan érzésem, hogy a Rasputin gyakorlatilag így megbabonázta szinte ezt az egész háztartást. Mindenki így őt isteníti, meg ilyesmi. Lesik minden kívánságát. És ők is segítséget remélnek tőle. Az új szolgáló. There you are, finally. Rasputin, a Thaumaturge egészségére. Viktor nem tudom hány napja nem volt már, a földön kellene feküdnie. De egyetértek. Egy ivás a vodkából 2 napig nem mozdulsz az ágyról. Az biztos. Hát nem is tudom, már a 6. alkalom a játékban, hogy ennyire berúg a karakter, hogy úgy ébred, hogy nem is tudja, mi történt tegnap este. What really happened? My memory is failing me. For those that sleep in the night are asleep, and those that drink are drunken. Unbelievable. Remember, no matter what happens, everything stays between us. This whole farce, the thank yous, what's it all for? What intentions do you have toward me? Intentions that we become friends and help one another, and complement one another. I have skills that you don't, and vice versa. I'm not hiding anything from you, Victor. Én azt mondja, hogy nekem vannak olyan képességeim, amire neki szüksége van, neki meg olyanok, amikre nekem szüksége van, és akkor ezáltal így kölcsönösen segítjük egymást. This place looked different. The Nadarzhinskis did too. Everything is happening according to their will and with their blessing. Not all of them are as favorable to you as your hosts. Their housekeeper quit. Well, Jesus had opponents too. And look how it worked out for him. You're really Ez az erős volt. Anything else you want to share? Mikor megemlítettem neki, hogy nem mindenki kedvelte itt ebben a házban, előző szolgáló lépett, az volt a válasza, hogy hát, Jézusnak is voltak ellenségei. Fú, az ego. Jó, hogy nem kijelented magad profétának, vagy mit tudom én. People believe in you. Yesterday, I felt as though I was part of some kind of cult. People are everything, Victor. And we are almost like a family. Better, because we're joined by choice, not by blood. We're harbingers of the change that will soon take place. I'm only a guide lighting our way. If there's something still on your mind, speak up.
Hát kicsit nincsenek otthon nála, vagy nem tudom, kicsit ilyen nagy tervei vannak. Nem tudom, ez egyébként mennyire lesz baj későbbiekben, de nincs túl jó előérzetem ezzel kapcsolatban, fogalmazzunk úgy. All these people, you've gathered a colorful group. We all come from different environments, from different rungs on the ladder. And that's the most beautiful thing about this. What have you found out about them? Mit terítettem ki róluk? Hát egy dolgot nem, azt már most látom. Na jól van, beszéljünk akkor róluk. Maria is calculated. She stays close because in you she sees a chance for a better life. And what's wrong with that? I respect that. I don't demand that you all gaze upon me like a sacred icon. But loyalty? There are all sorts of ways a person can win that for themselves. Anything else? Magdalena still hasn't rid herself of her youthful naivete. I think she's honestly fallen in love with you. Are you surprised she has? Many a love has had such a beginning. She's a good girl. Let's not hold that against her. Agnella is unknowable, and Lucian is unhappy about the changes taking place in her. Agnella has completely given up her lust for my sake. She'd rather just pray and pray. I respect that greatly, but I must share my time with others. Do you think that Lucian is jealous about the time his wife devotes to me? It's possible. Don't worry about it. Keep talking and asking. Nem zavarja. Enough about these people. I'm at your service, Victor. Ask for what you want. Na, végre. I need your help. Again. Akkor segíts rajtam most már. Down again. See? This is your inevitable, cruel end. It's approaching. You won't escape it, nor hide from it. Oh, I don't want to die. It's not up to you. Sometimes you have to accept the blow. Az igen. Egy kézzel. Now, give him the command. From now on, you will obey me. Na, mindjárt jobban festek. Na, akkor enyém a gólem. Végre. Fú, hát emlékeztek, mikor azt mondtam a stream elején, hogy valószínűleg nem fogunk ezen a streamen új szarotot szerezni? Hát úgy tűnik tévedtem. Viszont mi az a sok piros részecske? Valamit nem tudtam még meg, ide nem mentem még be korábban. Igen, valószínűleg ez hiányzott az előző beszélgetésből. A cár medálja. Ha. Valaki hűséget esküdött Rasputyinnak. Valami katona. Igen, úgy tűnik, mint egy kultusznak a kezdete. Eléggé.
Viszont lehet már ehhez később, nem tudom neki felhozni. Vagy megpróbálhatom még. Do you have a moment? For you, always. This place looked different. All these people. What have you? Ah, itt van. How did you manage to convince the Tsarist officer to come to you? He came of his own accord, like all of you. Lazarev has great potential. He's exceptionally eager. He senses that his country is sick, and he'd like to solve the problem. Is there more you need to know? Ezt a cári katonát, és ugye azért követi Rasputyint, mert hát meg akar gyógyítani egyébként az országát, fogalmazzunk úgy. Enough about these people. Nem tetszettek, hogy dolgok jelenleg működnek. Ask for what you want. Na jó, ezt akartam csak. I've got business to get back to. Go in health, friend. Na, szerintem akkor itt hagyjuk most már abba. Így is eléggé elhúzódott. Én is érzem, hogy fáradok. Csak még kimegyünk a napfényre. És akkor itt mentünk egyet. 14-es számmal. És itt van most már a gólem. Na nézzük, milyen képesség, még azt szeretném megnézni. Aha, igen, ezt használta ugye a boss harcba is. Sebez, és lelassítja az ellenségnek a következő támadását. Nem több, mint 2 fordulóval. Ez is sebez. Ha az ellenségnek nincs tele a fókusza, akkor duplát sebez. Wow. Harmadik képesség. Ha az ellenség szenved, akkor duplát sebez. Wow. Elég erős a gólem, mit nem mondjak. Fú, ez meg 72-t sebez a 4. képessége. Elég erős a gólem, mit nem mondjak. Viszont egy dolgot nem értek. Ugye arról volt szó, hogy szétválasztjuk a gólemet a fizikai testétől. Tehát, hogy kiszedjük belőle azt a szarutort, ami benne van, és úgy kapjuk majd el. Na most ahhoz képest még mindig igazából gólem ez a gólem. Tehát nem szedtük ki belőle. Hogy ez most azért van, mert ugye elárultam a Ariadrófét. Nem hagytam, hogy végigvigye a rituáléját. Érdekes. Mert azt gondolkozok most egyébként, hogy mindenképpen a gólemet kapom, tehát ebben a formájában kapom a gólemet, mindegy, mit választok, vagy pedig lehetséges lett volna egy alternatív formájában megkapni a gólemet. Na mindegy, erre vannak majd a második végigjátszások. Csak azt már nem streamen fogom, úgyhogy aki arra kíváncsi, az szintén kijátszhatja a játékot. Egy dolgot nem értek még egyébként, hogy ugye most már egy kategóriában, tehát ugye a deed, vagyis a tettek kategóriájában 2 szarutoron van, a bukavacs is, meg ugye a gólem is. Viszont a harcban, mikor ki kell választanom, hogy kit használok, akkor viszont 4 opció jelenik csak meg. Most akkor a gólem az lecserélte a bukavacsot, vagy pedig tudom mind a 2-t használni egyébként. Ez még egy érdekes kérdés. De ez majd a következő streamben fog kiderülni. Elég sok bűnöm van már, hogy nézem.
Ó, és most nézem, hogy ezek egyébként adnak nekem ilyen passzív bónuszokat. Minél többet gyűjtök magamba. Hoppá. Az az érdekes, hogy több hibát lehet gyűjteni a játékban, mint amennyi szarutor van. Legalábbis itt a talentfán. Na mindegy. Ezt meg nem tudom még kiszedni, mert ehhez... Mi kell ehhez? Ja, előzmény nincs még meg, jó. Ezek itt nincsenek még meg. Na, akkor ennyi volt. Még esetleg... hogy nyitom meg a kódexet tényleg? Lett egy új bejegyzésünk. Igen, itt a Gólem. Igen, itt minden, ami a Gólemre eddig történt. Jó, igazából csak összegezte, hogy mit tudunk róla, meg mi történt vele. Jó. Na, akkor... Igen, egyébként félig szekér. Tudnak gurulni is szerintem. Azzal a sok kerékkel a hátán. Na, viszont akkor köszönöm mindenkinek, aki itt volt. Meg annak is, aki majd később odon visszanézi. Ennyi volt már a Thaumaturge rész. Nem tudom sajnos, hogy jövő héten hogy fogok tudni még lenni. Valószínűbb, hogy nem fogok tudni. Úgyhogy arra számítsatok, hogy jövő héten nem lesz a Thaumaturge stream. Aztán majd még meglátjuk. De most ilyen egy kicsit bizonytalan, viszont nem kell aggódni, mert mindenképpen végig fogom vinni a játékot majd. Csak nem biztos, hogy jövő hét is bele fog tartozni ebbe a minden héten Thaumaturge-be. Hát akkor már nem is lesz minden héten. Végül is. Lényeg a lényeg, akkor remélem, hogy élveztétek. Én Maszeg voltam. Sziasztok!